már csak azért is érdemes megnézni ezt a filmet, mert hogyha az ember egy kicsit is érdeklődik a műfaj iránt, akkor ez egy megkerülhetetlen darab. Tehát emellett nem fog tudni elmenni. A szívemhez a stílussal sokkal inkább közelebb álló mű, mint az Akira. Ezért nekem ez alapból jobban tetszik, ezért hajlamos vagyok alapból sokkal jobbra értékelni minden más szempont szerint is. Ghost in the Shell 2, mondom, azért egy ilyen klasszikust folytatnak, az egy kicsit olyan, mint a soft tributok, hogy nem azt mondom, hogy nem lehet jól, csak hogy szinte sose sikerül. Én ezt tartom egyébként most, hogy újra néztem. Ez a film abszolút nem rossz. És várjál, ennél tovább azért nem mennék. Én megnéztem, és nekem én elmondom, tehát én, mint film, én ebből a listából, én ezt a filmet élveztem a legjobban. Sok szeretettel üdvözlök mindenkit, ez itt a Filmnéző Podcast, ezúttal már 109. alkalommal. A szokásos csapatban itt van velem Gergő. Sziasztok! És az animés adásaink visszatérő vendége Black Sheep is. Sziasztok! És ezúttal, ahogy már korábban a Twitteren beígértük, sci-fi anime filmekről fogunk beszélni, tehát ezúttal nem egy anime rendező filmjeit, vagy egy stúdió filmjeit fogjuk végigvenni, hanem itt a teljesség igénye nélkül a saját kurációnk? Na ezt hogy mondják? Jézusom, hova került? Saját kurátori munkánk által összeválogatott 6 filmről fogunk beszélni. Igen, ez nem jól jött ki itt az elejére, de nem baj, most már benne hagyjuk. Lesz azért benne rendszer, mert beszélünk először 2 filmről, aztán meg 4-ről, amik abból nőttek ki. Nagyjából, igen. Mondhatni így is, igen, tehát... Igen, tehát érdekes lenyomat lesz, hogy mekkora hatást tud egy filmiparra lenni egy adott film, úgyhogy az annyira nem is jó. Tehát én igazából ez volt itt a nagy lecke nekem, amit itt megtanultam. Úgyhogy, és majd hamarosan kiderül. És akkor annyit még mellé, ugye, hogy az animés adásaink hagyományaihoz hűven, itt azért így nem fogunk fukarkodni a spoilerekkel, tehát hogy aki esetleg az adott filmet nem látta, de mindenképp meg akarja nézni, az ne hallgassa meg, vagy inkább úgy mondom, hogy úgy érdemes hallgatni leginkább ezt a kibeszélőt, hogy az adott filmeket láttátok. Ja, úgyhogy igazából akkor el is kezdhetjük a anime sci-fi filmmel, az Akirával, ami tényleg ha van olyan film, ami minden anime rajongónak ott van bekeretezve a falán, akkor ez az, mert tényleg ilyen nevetségesen sokszor találkoztam ezzel, hogy ilyen ember beszél YouTube-on, és ott a háta mögött egy Akirás poszter bekeretezve. Mondjuk rohadt jó posztere van a filmnek, igen, ezt azért tegyük hozzá zárójába. Ezt, igen. De egyébként sok posztere van, és mindegyik mocskosul jól néz ki. Igen, tehát sok film megirigyelne ilyen posztereket, amik ehhez készültek, és nagyon stílusosak, és így én talán az a nagy előnye ennek a posztereinek, hogy úgymond a film tudata nélkül is nagyon sokat mondanak, hogy ez milyen lehet, és ezért volt nekem egy kicsit ilyen meglepetés, hogy mégis milyen film ez, mert azért én ennyit tudtam ugye előjáróban erről a filmről, hogy ez egy anime klasszikus, és van az a plakátja, hogy áll a gyerek, akiről ugye én azt hittem, hogy nyilván Akira a neve, a motornak így háttal, és így megy a motorja felé egy nagyon menő piros jackibe. Holott ő nem is Akira, és még csak nem is a főszereplő. Igen. Jó. Igen, tehát ez így... Ez már ugye hamar kiderül a filmből viszonylag, és így eléggé lesokkol, de akkor Black Sheep, ha nem is az UFO-knak, de most a hallgatóknak, akkor foglald össze, hogy miről is szól röviden ez a film, és hogy neked akkor hogy tetszett? Hát én nekem ez az egyik első, sőt, szerintem ez az első anime, amit életemben láttam. Tehát én így erősen bekezdtem a műfajjal, azt kell mondjam, mert ez azért így elsőre kemény. Hát ez egy utopisztikus science fiction. Igazából ez egy cyberpunk film, ez körülbelül olyan szintű cyberpunk klasszikusnak tekinthető, mint a Szárnyas fejvadás, csak ugye az anime jellege miatt ez annyira talán nem. Bár ez lehet, hogy egyébként ez már talán oda tehető így ismertségben a Szárnyas fejvadász mellé is. Van 173 000 értékelése IMDb-n. Ja, durván ismert.
Tehát ez mondjuk igen, de még így is szerintem egy szárnyas fejvadász hamarabb mondasz el bárkinek, vagy hamarabb beszélsz rá bárkit egy szárnyas fejvadászra, de mondjuk ez elborultabb hát is. Hát jó, ott mondjuk a szárnyas fejvadásnak 700 000. Igen. Ja, 720 körül. De ugye az amerikai, azt tegyük hozzá. Igen. És IMDb egy amerikai oldal. Az minden esetre biztos, hogy ez egy cyberpunk alapmű, illetve egy anime alapmű, illetve egy science fiction alapmű. Tehát ez ne, akárcsak majd a következő Ghost in the Shell, ez nem csak az animék között egy teljes műfajt megalapozó alkotás, hanem tényleg egy igazi kult klasszikus. A sztoria az a jövőben játszódik, azt hiszem 2019-ben, ha jól emlékszem. Igen, és a 2020-as tokiói olimpiára készülnek benne, azt igen, hozzá. Igen, igen. Ja. Ahol, hát igazából nagyon jól, engem meglepett, hogy mennyire jól lefesti ezt az egész cyberpunk hangulatot. Azért mondom, hogy meglepően, mert amióta ez a cyberpunk dolog bejött így az elmúlt kb. 2 évben, illetve ugye most videójáték fronton azért elég sokat kapunk, ugye volt a híret Cyberpunk 2077, meg a én most jelenleg játszom az Ascent című játékkal, nem tudom, mondani nektek valamit. Egy egy ilyen játék, és ez a címe. Igen, van egy ilyen, na, és ezt nem tőlem tudod. Igen, pontosan. Egy ilyen izometrikus nézetű lövöldözős RPG, és nagyon-nagyon erős cyberpunk hangulata van, egy ilyen világban játszódik, és csodálatosan meg van festve benne a világ, és én ugye jó pár éve láttam utoljára az Akirát, és most, hogy újra néztem ebben a nagyon friss, ilyen úgymond cyberpunk ismerettel, vagy hogy mondjam, tehát nagyon frissen van bennem ez a világ, így nagyon jól le van festve benne. Bár szerintem annyira jól nincs azért, mint például a Szárnyas fejvadászban, vagy később a Ghost in the Shell-ben, ez teljesen más irányba megy el később, ez inkább disztopikussá válik elég hamar. Illetve igazából már úgy is kezdődik, mert ugye arról szól a film, hogy egy robbanás után újjáépül Tokió, és ebben ezt a Tokiót ismerjük meg, ahol ilyen mindenféle motoros bandák uralják. Hát igazából elszabadultak a motoros bandák, meg a különböző bűnbandák, mert a kormány nem bír velük, és ezek egymást gyilkolásszák az utcákon, meg egymással versenyeznek folyamatosan. A katonaság az nem nagyon tud ellenük mit tenni, és közben van egy ilyen, hát mondjuk, hogy vallási szekta, akik ezt az Akira nevű valamiféle furcsa istenséget, vagy nem is tudom, valamilyen lényt imádnak, aki majd el fog jönni közéjük, és megszabadítja a várost a gonosztól, és megtisztítja gyakorlatilag. És aztán hát elég hamar kiderül, hogy ez az Akira, ez valamiképpen összefüggésben áll egy bizonyos katonai projekttel, ami három ilyen zombi gyereket, vagy nem tudom, azok a gyerekek nagyon furán néztek ki, ilyen szürke fejük volt, és nagyon furcsa képességeik vannak. Na, velük valahogy kapcsolatban áll, akik pedig kapcsolatba kerülnek az egyik motoros banda tagjával, őt Tetsuo-nak hívják, aki azzal, hogy kapcsolatba kerül ez az egyik ilyen fura, ilyen, hát nem tudom, félisten gyerekkel, vagy minek nevezzük ezeket, azáltal ő is ilyen fura képességekre tesz szert, és a benne dúló harag és gyűlölet az egyre inkább kezd eluralkodni rajta, és ahogy egyre erősebb lesz, úgy lesz egyre pusztítóbb. Tehát egyre komolyabb dolgokra lesz képes, és őt próbálja megállítani a hát fogadott bátyja, vagy nem is tudom. Azt hiszem, hogy nem volt a testvére, hanem ilyen fogadott testvére volt a Kaneda, aki a szintén ez ilyen motoros bandának a tagja. Aztán közben van egy lázadós szála kormány ellen, van egy tudós, aki közben ott a háttérben mahinál, van egy ezredes, aki próbálja ezt az egészet valahogy rendbe tartani. Nagyon sok történetszálon fut a sztori. Egyébként egy több mint 2000 oldalas mangát sűrített be 2 órában a rendező, aki ugyanaz az illető, aki írta a mangát, tehát mondjuk értett hozzá, tehát ha valaki, akkor ő tényleg értett hozzá, de nagyon tömött az egész. A végéről még most így nem kezdenék, tehát most nem kezdenék spoilerezni, ha esetleg valaki még nem látta és érdekli, a végére totál elborul az egész, tehát egy ilyen teljes agybaj lesz a végén. Szerintem nagyon, hogy mondjam, tehát már csak azért is érdemes megnézni ezt a filmet, mert hogyha az ember egy kicsit is érdeklődik a műfaj iránt, akkor ez egy megkerülhetetlen darab. Tehát emellett nem fog tudni elmenni.
Mert ez egy alapvetés. Ez olyan, mintha érdekelnének az űroperák, de nem láttad a Star Wars-t. Tehát ilyen nincs. De a Star Wars-szal kezded. Érdekelnek a science fiction regények, de nem olvastál Asimovot. Tehát ez ilyen nonsense. Tehát ezzel érdemes igazából elkezdeni az egészet. Érdekelnek a szarfilmek, és nem néztél Kaptárt. Szép. Ezt majd kérem póló feliratnak. Jó. Úgyhogy igen, tehát tényleg ez egy műfaji alapvetés, ebből gyakorlatilag kinőtt egy teljes műfaj, vagy inkább kettő. Ahogy majd nem sokára láthatjuk is. Igen, igen. Aztán a Ghost in the Shell erre rárakott még két lapáttal, ugye? Mert az még nagyobb, szerintem az talán még nagyobb hatással volt a cyberpunkra, meg egyáltalán a science fictionre. A film az iszonyatosan pörgős, mocskosul látványos, döbbenetes, hogy mennyire jól öregedett ez a film. És egyébként az a fura, hogy ez azon kevés filmek egyike, amik egyre jobban és jobban néznek ki, ahogy öregednek. Nem tudom, nem tudom, ti most láttátok először, de én már sokszor láttam, és újra és újra lenyűgöz, hogy ez a film még mindig mennyire veszett jól néz ki. Hát egyébként érdemes... Azt mit akarok, ugye, hogy én most láttam először, de ugye az jött vissza igazából, hogy tényleg ez úgymond a hagyományos animációs stílusnak a igazi előnye, az tényleg kijön, hogy ha tényleg jól csinálod, akkor az kortalan. Abszolút. Ez a film abszolút. Tehát látvány tekintetében, meg szerintem mondani való tekintetében is egyre aktuálisabb. Hát legalábbis a világa az mindenképpen. Az tényleg nagyon, nagyon erős. És hát a második fele a filmnek az egy komplett akció jelenet, ami konkrétan itt tényleg egy megállás nélküli látványorgia. Tehát abszolút elszállnak a történettel is, meg a rajzokkal is. Egyébként érdemes képeket nézni a filmről, nem is feltétlen posztereket. Egyszerűen képeket, azok is lenyűgözőek, tehát tényleg nagyon jó, nagyon jól néz ki. A története pedig tényleg érződik rajta, hogy nagyon össze van zsúfolva, nagyon sok mindenről akar szólni. Én nem mondom, hogy ez a legjobb anime, amit életemben láttam, nagyon nagy hatással volt rám, tehát emlékszem, amikor először láttam, akkor szinte közvetlenül utána meg kellett néznem még egyszer, mert egyszerűen nekem ez annyira új volt, hogy egy rajzfilm így is kinézhet, és ilyet is lehet csinálni egy rajzfilmben. Tehát nekem ez teljes döbbenet volt. Én még csak, jó, ha találkoztam hasonlóval, ugye a Dragon Ball-lal, de ez egy más liga. Tehát így néztem, hogy te jószagú, magasságos atya úristen. Aztán úgy később azért láttam, hogy nem hibátlan ez a film, de tényleg egy megkerülhetetlen klasszikus, és egyébként szerintem nagyon jó. Tehát ha nem csak azért nézed, vagy hogy tehát nem csak azért ajánlom, mert ez egy tényleg nem lehet elmenni mellette, hanem egyébként ez egy nagyon jó film, nagyon jó karakterekkel, érdekes gondolatok vannak benne, nagyon látványos, tehát nagyon jó akciók, egy nagyon pörgős film, nagyon jó a világa, tehát az, már rögtön az első 30 perc azzal a motoros üldözéssel, az így annyira teli találat. Szerintem utána már nem is lesz annyira jó a film később, de annyira ügyesen üti fel az egészet, és tényleg nehéz elszakadni tőle. Igazából spoiler nélkül kb. Ennyit tudok mondani. Érdemes megnézni, ez egy nagyon jó film, de azért tudni kell, hogy mit kezdesz el nézni. Tehát itt nincsenek visszafogott dolgok. Tehát ez nem az anime, ami már levették, vagy amiben rárakták a nyakörvet az alkotókra. Tehát itt aztán tényleg minden van. Igen, annak ellenére, hogy nálad jól sült el, én se azt mondanám, hogy ezzel kezdjen valaki, aki azt mondaná, hogy na, akkor megnézzük, milyenek ezek az animék. Jó, mondjuk. De mondjuk, hogyha már animéket látott és érdekli a science fiction-es vonal, akkor szerintem érdemes lehet ezzel kezdeni, mert... Vagy ezzel, vagy a Ghost in the Shell-el, akkor lehet, hogy inkább a Ghost in the Shell-el jobban jár. Mert az azért egy fokkal visszafogottabb, mint ez. Igen. És így amúgy egyébként én a legtöbb mindent így helyeselni tudok, engem tényleg az zavart, vagy nem, zavart nem biztos, hogy a legjobb szó, de hogy nagyon rengeteg mindent zúdít információ meg világ alapján az emberre a film. És tehát ahogy most mondtad, hogy ez egy 2000 oldalas manga ez a film, tehát érződik rajta. Igen. Hogy, tehát 2 órás, ami animénél már körülbelül hosszú, és hogy nagyon-nagyon sűrű. És tényleg ez a legnagyobb baj, hogy én ezt így elsőre, ezt így hirtelen nekem így most így mindent földolgozni, ami itt történik, ez nekem főleg, tényleg sok volt. Főleg, hogy ezt egy héten láttad a Ghost in the Shell-el, meg a... Igen, és ez maradt a végére, tehát, igen. Hogy itt minden, filmnek minden eleme ugye az volt, hogy ezt azért már láttam, nyilván összetudtam rakni, hogy ebből lettek azok. Ebből nőttek ki, igen. Igen, de inkább tényleg az, hogy
tehát az volt, hogy nagyon tetszik, amit látok, csak jobban örülnék, hogyha jobban megérteném. És így próbáltam figyelni, de nem mindig volt egyértelmű szerintem, hogy akkor itt ez a világból most ki mit, merre, hogyan. És ez ilyen tényleg az, hogy valószínűleg ha negyedjére megnézem majd, akkor így tisztul a kép, meg ha utána olvasok a mangának, meg ez egyébként... biztos, ez így van egyébként, ez velem is így volt, tehát elsőre engem se azért nyűgözött le, mert micsoda történet. És egyébként a Ghost in the Shell-el ellentétben ott előre utalva egy kicsit, tehát azt én azért tartom jobb filmnek, mert a Ghost in the Shell az egy kicsit leül néha, és a hagy időt gondolkodni, ez nem hagy időt. Igen, tehát és itt, itt tényleg nincs egy perc nyugalom ebbe a filmbe. És tényleg azt, tehát úgymond, tehát ilyen szempontból én nem is, tehát én megkockáztatnám, hogy annyira nem jó film, mert hogyha egy filmet önmagában nem vagy képes, vagy akkor úgy mondanám, hogy mint adaptáció semmiképp se lehet igazán jó, mert azt nem tudták úgy filmre adaptálni, hogy az, vagy lehet, hogyha a hallgatók közül van, aki elsőre ezt így pikpak, ezt a filmet így befogadta mindenestül, ki mit, merre, miért, meddig, akkor itt a cáfolat, de szerintem ezt így, ez egy elsőre nagyon sűrű és nagyon sok, és tényleg az, hogy nyilván értem, hogy 2000 oldalt nem lehetett egy egyszerű művelet ebbe belesűríteni, de nagyon érződik rajta, és de tehát ezért mondanám, hogy tehát más minden, mint manga adaptáció nem olyan jó, mert filmre adaptálásnak az lenne a lényege, hogy akkor megnézed a filmet és fölfogod. Hát igen, mondjuk azért annyit a védelmében, hogy bár, de igazad van, tehát egyetértünk, tényleg nagyon sok információ van a filmben, és de a fő történet száll a Kanadával és a Tetsuoval, az azért szerintem elég jó, tehát az azonosulható, az végig van víve, és azon van a fókusz. Itt igen. Inkább arról van szó, hogy amellett van egy csomó mellékszál, ami viszont igen. Nincs és az volt. De a fő történet száll az működik szerintem. Igen, meg ott igazából az ilyen személyes probléma volt, hogy ott ilyen kicsit ilyen ez a film, és azt nem tudom, korábbi adásokban már biztos előjött, de hogy ez ilyen pejoratíven animés volt, tehát hogy azért a két főszereplőnek egy kezel meg tudnám számolni, hogy hány olyan megszólalása ne volt, amikor nem kiabált. Tehát az, na mindegy. Igen, tehát, de valahogy ebben a filmben engem na, ettől én is hülyét kapok, főleg az ilyen Dragon Ball Super Broly-k után, amit itt néztünk pár hónapja, de ez ebben a filmben engem egyáltalán nem zavart, valahogy az egész szituáció olyan, hogy én is üvöltenék, tehát ez csak így lehet elviselni. Folyamatosan lőnek, tehát azt, hogy igen, hogy, tehát, hogy azt amúgy akartam mondani, hogy más eseteknél szerintem is, tehát itt jobban beleillett ez a fajta hát kommunikációs stílus az összképbe, mint más hasonló filmeknél, de tehát ezt mondom, ez teljesen szubjektív, de engem ez itt, ez is egy fokon zavart. Meg egyébként, ami érdekes, hogy most láttam, hogy be van jelentve Akira tévésorozat. Ami jó, de hát az élőszereplős film is már évtizedek óta be van jelentve. Ja, az is van. Ja, nem van. Ja, akkor nem akkor majd akkor jön, igen, amikor majd a... Most mondani akartam valami régen nem készül dolgot, de nem tudom. Na mindegy. Na majd, akkor majd jön, amikor Martin megírja az új Trónok harca regényt. Igen, na pont akkor jön, igen. Akkor fog jönni, igen. Azután vagy holnap határa kettő majd, amikor megjelenik. Az is... Ja, vagy az új Mad Max. Vagy a új Mad Max. Tudjátok, ezek azok a filmek, amiket mindenki vár, de helyette kapunk Tom és Jerry-t, tehát ez a kösz. Kösz, pont ezt akartuk, igen. Pont erre gondoltunk. És akkor Gergő, Akirához te mit szóltál? Láttad-e már korábban? Egyszer láttam korábban. Mondjuk lehet, hogy most ellent mondtam magamnak, mert amikor korábban dumáltunk erről, akkor talán azt mondtam, hogy talán még nem. De amikor elkezdtem nézni a filmet, akkor egy csomó része nagyon ismerős volt, és így hát mások meg persze kevésbé, de az volt az érzésem, hogy ezt már valamikor láttam, egy csomó ilyen, hát jellemzően ilyen a filmből ilyen kiemelhető képek, amiket így kiveszel, és a faladra poszterként felrakod, így ilyenek voltak meg, mert hát ilyenből azért elég sok van ebben a filmben, sőt mondhatni, hogy ez olyan, hogy bármikor meg lehet állítani, és így elgyönyörködni benne, mert igazából baromi jól meg van csinálva. És ezzel kezdeném, hogy egy kicsit dicsérem, hogy aztán a rossz hiszeműen, meg rossz májúan inkább majd a szétszedős véleményemmel zárjam. Tehát az, hogy ez milyen jól megvan rajzolva, meg hogy a stílusát, én egyáltalán az ilyen stílust én mennyire szeretem, azt így nem is tudom eléggé jól kifejteni. És ez az, ami még talán a 2000-es évek animéiben is megvolt valahol. De
de már nem annyira, mint itt. És hát nem tudom, ebből kiindulva egy kicsit visszakötnék oda, amikor arról beszéltetek, hogy ki hogy kezd az animékkel, és hogy mikor nézze ezt, ha valami. Én például azt mondanám, hogy ha valaki már látott Cyberpunkot, vagy valami ahhoz hasonló stílusú dolgot, vagy látta a Blade Runner-t, és akkor úgy volt vele, hogy fú, ez most nagyon, és nincsenek ellenérzései az animékkel, akkor bátran megnézheti, de az animékkel utána lehet, hogy ellenérzései lesznek. Viszont a látvány az elég kielégítő lesz a számára, viszont a sztori vezetéssel azzal nekem voltak bajaim, és ez igazából nem is sztori vezetési probléma, ez nekem inkább olyan, mint a rosszul kikevert hang. És azt követném meg, amit Lehel mondott, hogy így próbáltam figyelni, de aztán egy darabig így nem ment, vagy nagyon sok agymunka kellett hozzá, és akkor, de nem az a fajta agymunka, mint ami például a Tenethez kell, hogyha eléggé figyelek, akkor vágom valós időben, hogy pontosan mi történik, hanem olyan, hogy itt most, mint amilyen mondjuk a drótnak kell a, mondjuk az első évadának a megnézéséhez, amikor az ember még nem érti, hogy mi ez a kurva sok információ, és akkor ha mindent fejbe tart, akkor vágja, de ahhoz, hogy mindent fejbe tartson, ahhoz szóval valami ehhez hasonló érzés. És a filmet nézünk, azért nem vizsgára készül az ember, tehát nem ügyel hozzá. Igen, nagyjából, vagy nem vizsgázik éppen aktuálisan is. Ezek szerint akkor ti nem szoktatok jegyzetelni, miközben filmet néztek. Dehogy nem. Én A4-es oldalakat írok tele. És hogy igen, igazából ehhez is írtam egy csomó mindent, nem mondom, hogy most azt olvasom fel, mert az kínos, de például, de mondjuk ezt pont, amit akartam, ezt pont leírtam, hogy ugye a filmnek ugye a 20-20. Percénél döbbentem rá, hogy igazából melyik a fő sztori szál, vagy melyik lesz majd az, ami valószínűleg az lesz, és ez egyfelől jó, mert nem tipikus, úgy, mint ahogy a két Ghost in the Shell után következő összes film az, jó, talán még a Metropolis nem, de bizonyos aspektusaiban az is, tehát így nem tudom kitalálni, hogy most mi a fene lesz a nem is a vége, mert az talán igen, hanem hogy mi vezet majd el oda, meg hogy ilyen, azokat a kis részleteket, amiket nem kitalálni nagyon jó, azokat nem tudom kitalálni, viszont ez nem biztos, hogy azért van, mert ez a film annyira jó, hanem ez inkább olyan, mint a rosszul kikevert hang, amikor, és egyébként én nem vagyok oda azért, amikor a rosszul kikeverést valaki egy zenénél számon kéri, szóval most ez egy kicsit ilyen felemás példa a részemről, mert igazából nem igazán értek magammal sem egyet, de például azt vettem észre, hogy ez azért hasonlít például egy ilyen keverésbeli problémához, hogy nekem így arra rájönni, hogy mihez kapcsolódik, melyik történeti elem, melyik másiknak van úgymond a takarásában, vagy melyiktől nem látom éppen jól, az nagyon nehéz volt. Tehát nekem nem volt egyértelmű, hogy a fő sztori szál az mikor van éppen terítéken, vagy valami ilyesmi. Tehát nehéz megmondani is, hogy miért, és ez azért rossz szerintem, és itt követném meg megint lehet, amikor azt mondja, hogy igazából a film az annyira nem jó. Adaptációs szinten nem tudom, mert nem olvastam, de hát el tudom képzelni, hogy ez ilyen annyit hoztunk ki, amennyit ki tudtunk hozni a dologból, ahhoz képest amúgy szerintem egészen jó lett, mert én a többször nézős film műfaját például egy ilyen erősebb odamondással simán mondanám, hogy az egy olyan műfaj, ami a többször nézős filmeket tartalmazza, és nem kell a filmnek egyből egyértelműnek lennie. Csak itt nem ez a fő gond szerintem, hanem az, hogy ez régies, de oly módon régies, hogy még nem tudom, túl korai volt, vagy nem ért fel ahhoz, amit akart. Akart valami olyat, amit mondjuk manapság már, ha lenne, akkor tipikusnak neveznénk, de mivel itt még ez nem így van, még nem adott az a rendezési stílus, ezért valahogy nem stimmel. És ezt lehetne mondani, hogy hát ez azért nem igaz, mert mit tudom én, de azért szerintem amilyen műfajban ez, vagy meg amilyen stílusban ez utazik, és ahogyan meg van csinálva, az nincsen szinkronban egymással, pedig amúgy lehetne. Csak arra célzol, vagy azt akarod mondani, hogy futni akar, mielőtt járni tanulna? Hát lehet, igen, bár ez nem az ő hibája igazából, ha ezt esetleg így legitim véleménynek elfogadjuk egy perc erejéig, hanem annak, hogy így nagyon első, meg nagyon korai, meg hogy is elsőre. Mondjam. Tehát, igen. Rögtön mindenkor. Hát ez és hogy igazából nekem a legnagyobb nehézség az ez volt, hogy hogyan halljam ki
azt a hangot belőle, ami a fogóckodóm lesz egészen a film végéig, hogy közben ne tévesszem el az egészet. És igazából ez volt annak is a bázisa, hogy több részletben néztem a filmet, hiszem háromban, mert így kellett a pihenő, ami ebben a filmben nincs, a Ghost in the Shell-ben pedig van. És egyébként ez is zavart egy kicsit, mert például amit már előrevetítettél, hogy a vége, az az ilyen, hát ilyen nagyon-nagyon durva, ilyen elbaszott, ilyen, azt én nagyon szerettem, de ahhoz a végkifejlethez nekem az egész film nem volt elég elvont. Tehát a Ghost in the Shell az nekem már elég elvont. Az Akira az még nem elég elvont, ez egy ilyen akciófilm, ami megelőzi a saját korát, és nem rossz abban a műfajban. De mivel erre mi nem úgy nézünk, mint ami egy korát megelőzött, és ezért ilyen kicsit gyengébb eszközökkel elkészült akciófilm, ezért ez olyan, minthogyha ilyen, mintha ez a nagyon mély kérdések, meg nem is tudom, lenne az ő asztala, pedig talán nem. Viszont a végén az a menő rész, amikor az organikus meg a mechanikus így egymásba keveredik, az nekem milyen extázis, tehát az nagyon durva, hogy ezt igen, amikor valami ilyen, akkor azt így tessék ábrázolni, és azt a részét kifejezetten élveztem, de sőt, az a kedvenc részem, tehát így nem is tudom. Kivágok egy képet a filmből, és így kiakasztom a szobám falára, hogy az így legyen. Viszont ahhoz én szeretem, hogyha egy kevésbé bonyolult, ám sokkal elvontabb történetvezetés visz el engem. Amikor így leülök, és így nézem, és közben így, hát így elfilozofálok az egészen magamban, így nagyon komolyan. És úgy nagyjából egyébként, hogy ami itt ezt helyettesítette, azok egyébként a jól koreografált és nagyon fasz a látvánnyal megrajzolt akciók, amik egyébként teljesen jók, csak hát talán nem éppen az én ízlésem, és akkor ez meg már tényleg ilyen ízlés dolog, hogy nem is tudom, de az egész filmhez, ha így ilyen receptbeturkálást akarnék csinálni, akkor azt mondanám, hogy hú, basszus, amit most beküldtél, az kizökkentett. Bocsi. Úristen, ez nagyon jó. Szóval, igen. Ezt most a hallgatóknak körülírom, tehát itt az Akirának a plakátja, ahol a főszereplő sétál a piros Jackie-be, és a motorja helyett egy piros kanapé van, és a film címe pedig, hogy IKEA. Tehát, igen. Még délelőtt találtam, és félre raktam, hogy ezt majd a legnagyobb közepén fogom bedobni, úgyhogy bocs, de ezt nem bírtam. Ilyen reakciót is. Ez kurva jó, ez ilyen pólóra nyomtatós, nagyjából. Na igen, szóval nem ismétlem meg az eddigieket nekem, igazából ez a benyomásom, nem tartom rossz filmnek, de igazából nem is tartom annyira jónak, mert nem, valahogy nem. Igen, hát és az, hogy sajnálom. Én azt akartam kérdezni még akkor így, hogy ugye az, hogy tényleg egy ennyire megkerülhetetlen darabja lett az egész műfajnak, akkor szerintetek is azért abban sokra közrejátszhatott az, hogy sok mindent először csinált. Szerintem igen. Meg az, hogy igen, nem is igen, az, hogy sok amit csinált, hanem ahogy csinálta, az volt inkább első. Mindenképp. Szerintem. Hát igen, egyébként, ha belegondolsz, nem nagyon tudsz korábbi animét mondani, ami ennyire megragad bárkiben. Nagyon nem is láttam korábbi animét, de igen. Igen, de nem tud, tehát nincs. Tehát ha lenne ennél korábbi anime, ami ilyen kihatással volt, és most nem feltétlen kell a science fictionre gondolni, mondjuk a mi az, akinek már voltak a 80-as években. Hát de a Totoro is azt hiszem egyidős ezzel, tehát azért annyira azt sok igen, nem volt. Tehát sok nem, max a Nausicaa. De ez valami nagyon más, mint a Nausicaa, tehát ez a Nausicaa szteroidon, gyakorlatilag. Minimum. Igen, meg ez már egy sokkal ezután felkapódó műfajban, vagy ligában játszik. Tehát ilyenkor ez annyira új, hogy nem is tudom, az ilyen a műfaj elemek közül szinte, ami majd később mondjuk úgy, hogy abban, amit én elképzelek, hogy milyen ligában játszik ő, kifejlődik, azokat már itt is mind felvonultatja. A legtöbbet pedig a legjobban. Csak nem marad meg az egyensúly. Persze ez olyan dolog, hogy ezt az egyensúlyt akkor is nehéz megtartani, hogyha a film már nem ilyen műfajteremtő, vagy nem ilyen borzasztóan újító jellegű. Tehát, hogy ez egyáltalán nem kritika részemről, akkor mondjuk azt mondom, hogy itt most az egészből így csak szerencsével lehet bármit is megérteni, és nagyon sokszori újranézéssel és elemzéssel mindent. Holott nem egy perfect blue, hanem valami egyéb. Annál, igen, tehát annál lényegesen egyszerűbb dolog, még a minden történetszál, ami van,
az ilyen meglepően egyszerű. És erre így rádöbbenni, hogy ez igazából milyen meglepően egyszerű, ami történik, és hogy milyen bonyolultan történik ez a... és igazából, hogy az a bonyolultság, ahogy ez történik, az valójában a tálalásnak a mikéntjében van, ez ilyen, hát, ilyen filmnéző szempontból jó, csak nem biztos, hogy ez így a film értékelésénél annyira segít, mert ez nem a filmnek az élménye, hanem a film befogadása során való küzdelemben egy fogóckodó. Igen, bár én a saját példámat tudom mondani, tehát gyakorlatilag én pont úgy jártam ezzel a filmmel, mint ahogy ezek szerint a nagy közönség is, hogy nekem mondom, ez volt az első, amit így láttam. Tehát így, mármint anime, tehát tényleg ez telibe megkaptam a teljes dózist, mint ahogy a nagy közönség is, ugye ez volt az első olyan anime, amit így tényleg a széles világ látott, és mindenki le volt döbbenve, hogy atya úristen. Viszont én mai napig látom benne azt, hogy tehát nyilvánvalóan én azért engem lenyűgözött, amikor először láttam a hibáival együtt, meg azzal együtt is, hogy nyilván nem értettem mindent belőle, de én még ma is tartom, hogy egyébként a film az önmagában is teljesen jó. Az, hogy az első volt, az egy plusz dolog. És mondom, az én részemről egyébként tényleg tartja magát, tehát ezt már rengetegszer láttam, és azt is aláírom, hogy ahogy minél többször látom, úgy lesz egyre megfoghatóbb az egész, meg úgy tényleg összeáll azért, de rengeteg, tehát nem fogom mentegetni azzal, hogy rengeteg információt tol az arcodba, és simán ki lehetett volna vágni egy-két történetszállat belőle, nem ártott volna neki. Igen, meg ilyenkor ugye mindig magába is nézhet az ember a mi esetünkben, hogy lehet nem a film mond túl sok információt, csak mi vagyunk elszokva az ilyen mennyiségűtől. Hát azt megadom olyan téren. Hát figyelj, ha most hasonló filmhez hasonlítunk, mondjuk a Szárnyas fejvadász, azt szerintem jobban csinálta ezt a részét. Tehát ott két történetszál volt, és ez a kettő tökéletesen el volt egymás mellett. Itt meg van 8. És akkor így próbál, és abból mondjuk 2 az, ami tényleg érdekes. Vagy hát nem is az, hogy érdekes, hanem hogy ami... Arról szól igazából. Tehát... Igen. Igen, egyébként, bocsi, csak egy random ilyen kis rövid megjegyzés, hogy szerintem ennek a zsánernek vagy stílusnak nagyon jól áll az, hogyha lassú. Nem mondom, hogy akkor ne létezzen az akciófilm műfaja, csak hogy például a Szárnyas fejvadásznak az... Adásban erre egy tökéletes példánk. A Ghost in the Shell az egy tökéletes ellenpéldája, ami én is egyébként én jobban szeretem a Ghost in the Shell-t, sőt, én nagyon-nagyon szeretem a Ghost in the Shell-t, úgyhogy azt is lefikázzátok, akkor elmegyek. Viccelek. Nem maradsz itt fikázni a többit? Micsoda? Nem maradsz itt fikázni a többit? Nem. Hát már úgyse érdemes, erről a két filmről érdemes beszélni. A többi az igazából, na jó, nem, még van ott pár, ami még talán érdemel pár szót. Na mindegy, hogy igazából, hogy azzal is egyetértek, hogy a film vége az kicsit hirtelen lesz nagyon vad. De én is baromira élveztem, tehát még most is marhára élveztem a végén ezt a teljes elmebeteg zúzást. És akkor hadd mondjam el azt, amit ma olvastam a filmről, és ez nekem eddig teljesen elkerülte a figyelmemet, amit nem tudom, hogy ez igaz-e, egy kritikában olvastam. Ha igaz, akkor ez szerintem mindent megmagyaráz a film végéről. Tehát számomra most már teljesen tiszta az egész, hogy miért történt így. Tehát az volt, elvileg, hogy a rendező, aki ugye a mangát írta, ő nem tudta, hogy hogyan fejezze be a történetet. Volt 2 vagy 3 lehetősége, de nem tudott dönteni, hogy végül is mi legyen. És elment egy emberhez, akit ő nagyon tisztelt, és akit egy másik filmrendezőhöz, akit ő nagyon tisztelt és nagyon sokra tartott, és megkérdezte őt, tanácsot kért tőle. És az a bizonyos filmrendező volt az, akinek megfogadta a tanácsát, és ezért lett ez a befejezése a filmnek. És az a bizonyos rendező, ez Alejandro Jodorowsky volt. Aki, ha nem mond semmit a neve, az a csávó, az... Igen, az a csávó, az az élő, lélegző, testet öltött LSD. Tehát így szerintem a film vége tökéletesen értelmezhető, és érthető, és minden tiszta. Legalábbis számomra mindenképp. Tehát ennek a filmnek a végét a Jodorowsky találta ki. És igen, ennyit mondok. Tehát... A film mögötti történetszálak így ezzel tisztábbak, aludni már tudok. Mondjuk igen. Így. Igen. Tehát így nekem is így hirtelen, aha, okay. I see. Okay. Szóval ez nekem teljes reveláció volt ma, hogy ez így volt állítólag.
Mert azért a film vége az tényleg nagyon durva, tehát akkor most azt szerintem ne áruljuk el, hát ha tényleg valaki nem látta, de akkora giga mindfuck van a film végén, hogy azt így nem hiszed el. Tehát így hirtelen átmegy egy ilyen gore horrorba, csak nagyba. De még ami azután van. Hát még igen, tehát így minden. Tehát az a nagy puk a film végén. Na igen. Az konkrétan arról van, arról beszélek. Azt nem tudom, hogy a gore része az mennyire volt meg, de az a nagy puk, az tuti, hogy a Jodorowsky volt, és ez így már mondom sokkal, sokkal tisztább. Úgyhogy ez volt az Akira. Én továbbra is szeretem ezt a filmet. Ez egyébként tipikusan ez a sokszor újra nézhető, mert tényleg rohadt pörgős. Én a hosszát se szoktam megérezni, mert tényleg annyira pörög a film, hogy nem érzed meg azt a két órát. És baromi látványos továbbra is. Minél nagyobb tévén nézzétek, minél nagyobb hangrendszerre. Ha van esetleg valami jubileumi vetítés, vagy valami mindenképp érdemes moziba látni, mert én nem láttam moziba sajnos, de biztos vagyok benne, hogy ez egy elementáris élmény. Úgyhogy én szerintem megérdemli a helyét. Tehát nem, hogy mondjam, a film az méltó arra a címre. Ahol szerepel a popkultúrában. Igen. Én úgy érzem, hogy méltó. Tehát számomra mindig igazolja ez a film a saját hírnevét. Mint ahogy a következő is. Ami nem más, mint a Ghost in the Shell. Hogy volt a feliratban valaki más lefordított, nem páncélbazárt szellem volt, hanem... Kagyló. Kagylóbazárt Ghost. Nekem szinkronban volt. Nekem kagylóbazárt Ghost volt. Szellem a kagylóban, és így, hát akkor így hirtelen öregettem 10 évet azért. Az is jó, szellem a kagylóban. Ez azért egy jóval egyszerűbb film, és én meg is lepődtem, azt Backsheepnek ugye már mondtam korábban, hogy mennyire egy egyszerű film, főleg úgy, hogy ugye én ez volt az a film, amiből a hollywoodi feldolgozást én korábban már láttam, és ahhoz képest ez egy ilyen letisztultabb verzió tulajdonképpen az eredeti. Most ugye ez is manga alapján készült, de hogy maga a film az egy csendesebb, visszafogottabb, filozofálgatósabb. Hát ez nem egy tipikus blockbuster, ez egy olyan kis nyugis film. Tehát... Igen, és az, hogy ilyen téren, tehát maga a cyberpunk műfaj, amit így kaptunk azóta, tehát ami most valakinek a fejében van, olyan téren szerintem közelebb áll ez ahhoz, ami ma a cyberpunk van, mint az Akira, olyan szempontból, hogy maga a filmnek, mint történeti szerkezete, a tempója, stb. Ugye ez a kicsit noáros hangulat, ez sokkal inkább emlékeztet már arra, hogy ez a műfaj ma kinéz. Így van. Ezzel egyetértek. Az Akira volt az első lépés, ez pedig ez tényleg már úgymond már közelít a célhoz, tehát itt már minden elem itt van, ami a cyberpunkban ma már tipikus. Tehát a hackerek, az augmentált emberek, a szétszart város, ahol folyton esik az eső. És az, hogy egyébként nekem az volt meglepő a városnak az ábrázolásában, hogy a filmmel ellentétben ez egyáltalán nem ilyen, nem ez a színes, villogós cyberpunk, hanem itt tényleg ez a legszürkébb szürke az egész. Igen. És ennek aztán hú, de nagyon jól áll az a stílus, amiben meg van rajzolva. És egy csomó ilyen nagyon fasz a sziluett van benne, amit én annyira szeretek, hogyha így van megcsinálva. Tehát ez látványra egyáltalán nincs panasz, meg hangulatra. Hát meg a zenére se. Tehát az a látvány, meg a zene jó együtt, ez hú. Igen. És akkor már akkor... Az a jelenet, amit a város jelenet, ugye, amikor szól a főcímdal, és látod a város, és így elered az eső. Tehát gyerekek, azért az egy jelenet én ezt látni akarom moziban, ezt a filmet. Tehát atya úristen, az valami félelmetes, annyira szuggesztív az egész, nem tudod nem nézni. Valahogy kikapcsolja, az a jelenet kikapcsolja a külvilágot egyszerűen. Félelmetes. És van egy, tehát a főcím is ilyen, meg van egy-két ilyen jelenet a filmben, de az, amikor ott tényleg a város láthatod hosszú-hosszú percekig, az valami csodálatos. Igen, és az, hogy tehát, hogy mondjam, egy 1 óra 20 perces filmben szánnak arra időt, hogy akkor most 5 percig csak itt vagyunk. Nagyon sok csöndes jelenet van a filmben. Mm. Ott van az a hajós beszélgetés. Igen, ami kb. A kedvencem volt körülbelül a filmben. Igen, az egyik legjobb jelenet.
Mondom ezt úgy, hogy egyébként szerintem ugyanazt már sokan megcsinálták jobban, mert ez nekem, tehát én ezt a filmet, ezt körülbelül az, ilyen, ez az egyik top anime számomra, tehát ez tényleg, sőt az egyik top science fiction ez a film, úgy, hogy egyébként tisztában vagyok a hibáival, tehát ez a film ez közel se hibátlan, de mégis akkora élmény, hogy én ezt nem tudom már hányszor láttam, rengetegszer, mondjuk ebben sokat segít, hogy tényleg 75 perc az egész, tehát nagyon-nagyon rövid, és ez egy hibája szerintem a filmnek, tehát ez bőven lehetett volna 90 perc, sőt, még több is. Igen, és én egy-két ilyen városi jelenetet még simán elnézegettem volna, ha más nem is, de mást is, tehát sok minden elfért volna még a filmben, illetve ezek a gondolatok, amiket a film kitalál, és amik egyébként az egyik első, tehát tényleg a szárnyas fejvadász után az egyik első ilyen hasonló dolgokon gondolkodó film. Ez a robot és ember kapcsolata, a lélek a robotban, hogy vajon a lelket lehet szellem a kagylóban. Igen, a szellem a kagylóban, köszönöm. Lehet-e szimulálni a lelket? Honnan tudod, hogy van lelked, amikor tehát a tudat és a lélek mennyiben azonos? Tehát nagyon érdekes gondolatok vannak benne, de ezeket igazából ilyen párbeszédes jelenetekben elmondja a film. És ezt szerintem lehetne akár jobban is csinálni. De közben meg nem tudok elmenni amellett, hogy a film az olyan szinten rakta le egy komplett műfaj alapjait, és itt most nem csak az animére gondolok, hanem konkrétan a cyberpunk műfaj alapjait lerakja ez a film. Tehát itt tényleg minden benne van, amiből tényleg minden cyberpunkban meg fogod találni a Ghost in the Shell-nek a stílusjegyeit. Vagy hogy mondjam, tehát azok a stílusjegyeket ez a film találta fel. És lehet, hogy később egy-két stílusjegyet voltak filmek, amik jobban csináltak, de ez a film egyszerűen tényleg egy műfaj non plus ultrája ez a film konkrétan. Tehát egyszerűen, ha ez nincs, akkor semmi nincs. Konkrétan ez a gyökér, amiből kinőtt egy fa. És egyszerűen ezt, de tényleg megint csak azt mondom, mint az Akiránál, nem lehet elmenni mellette, emellett meg főleg nem, mert ez még egyébként befogadható is. Tehát ez abszolút nem az az elborult őrjöngés, mint az Akira. Ez egy sokkal könnyebben emészhető film. Úgyhogy ezért mondom, hogy nekem tényleg egy ilyen all-time klasszikus, azzal együtt, hogy egyébként látom a hibáit a filmnek, de egyszerűen nem bírom elégszer látni. És egyébként igen, tehát annyira jó hangulata van, annyira erős az atmoszférája, annyira erősek a képei, olyan jelenetek vannak benne, amiket soha nem fogsz kitörölni az emlékezetedből, és nem azért, mert annyira durva dolgok vannak benne, bár azért az a tankos zúzás a végén az már közelít, az már azért meredek egy kicsit, de szerintem még az is teljesen befogadható. Meg az is annyira, tehát amikor egy akció jelenet is valahogy lírai, ahogy meg van csinálva, nem? Tehát ez annyira, leginkább annyira... az ott, amikor láthatatlan. Az is fú, az, igen. Talán az a kukásautós jelenet, az is egy nagyon híres képsor. Hogy tényleg beszippant a film, és egyszerűen nem ereszt el, és amikor be vagy szippantódva, és tényleg ki van kapcsolva a külvilág, és tényleg ott vagy benne a filmbe, akkor egyszerűen így nem tűnnek föl ezek az apró kis hibák, hanem így utána, amikor elkezdesz gondolkodni rajta, hogy hát igen, ez mondjuk kaphatott volna egy kis játékidőt még, meg egy-két dolog nem annyira tiszta, de egyébként mondjuk az Akirához képest, ami történetszál ebben a filmben van, az azért úgy nagyjából ki van bontva szerintem, meg el van. Hát ugye a végén mesélete. Igazából elmondja a film, amit az egész akar. Igen, igen. Igen, tehát így összeáll, és egyébként nincsenek benne nagy lyukak. Inkább ilyen kis apróságok vannak, amiken még lehetett volna kicsit időzni, de így nagyon szépen, szép kerek az egész, nagyon szépen egyben van. Tényleg, és ez is szerintem nagyon jól öregszik egyébként ez a film. Bár nem olyan jó a látvány, mint az Akirában, de azért nagyon panaszkodni se lehet rá. Igen, én egyébként igazából egy olyan dolog volt nekem, ami nem volt említve, és szerintem azért tehát maga őrnagy karaktere, vagy inkább annak a hiánya, hogy valószínűleg ez is a időhiány volt, de hogy a főszereplőnek idézőjelbe igazából neki a motivációi, csak az, hogy úgy émelj. Annyit tudtunk meg, hogy itt így émeljek azon, hogy akkor ő most micsoda. De ennél többet ugye magáról a karakteréről nem nagyon tudtunk meg a filmbe. Na mindegy, ez nekem egy ilyen kicsit ilyen hiányérzetet hagyott a végére, hogy így
tökért, főleg azután, hogy a Scarlett Johanssonos verziót milyen irányba vitték el később. Hogy az ilyen téren például, szerintem az például az jobban csinálta azt, hogy magát a főszereplő karakterét az sokkal jobban megismertük. Tehát nekem ez volt igazából az, hogy itt volt ez az őrnagy, és így egy menő anime női karakter volt, és aki így tényleg volt az a hajós beszélgetés, és tényleg talán az, tehát, hogy mondjam, azért volt talán az a legjobb pillanata nekem a filmnek, mert akkor tényleg az volt, hogy úgymond ez a karakter egy pillanatra megnyílt, és így beszélt magáról, és utána igazából csak így láttad, hogy ő itt ezt ki akarja deríteni, hogy ez mi ez a csávó, és akkor a végén így, tehát így nem volt nekem olyan egyértelmű a végére, hogy akkor ő miért is csinálja azt, amit. És ezzel egyetértek. És igazából ez volt az, amit így sajnáltam, főleg azután, majd később, de mindegy. Ez igazából a film alapkérdéseinek, meg a filozófiájának a szócsöve gyakorlatilag, de igen. Azzal egyetértek, hogy mindkét társa érdekesebb karakter például. Igen. Mind a Batu, mind a csávó, aki nem a rendőr, igen, akinek igen. Családja van. Tehát ő például szerintem egy tök jó karakter. Igen. Úgyhogy igazából nekem ez volt azért, én ezt a filmet, na itt már elmondom, tehát én ezt én is egy jó filmnek tartom, ez így azért egybe van nagyon. És tényleg tök jó volt így megnézni, meg főleg, tehát így, ugye én korábban láttam az amerikai verziót, és így tehát ugyanúgy, mint abban valószínűleg másoknak, nekem is itt így visszaköszöntek a jelenetek, az ilyen tök jó élmény volt. Csak inverse-be, invertálba. Na majd olyan is lesz. És egy Gergő, te neked hogy tetszett? Te ezt most láttad először, vagy láttad már korábban? Vagy erre is azt hitted, hogy láttad? Szerintem valami ilyesmi, de erre nagyobb százalékban mondanám azt, hogy nem láttam. Mert úgy ismerős volt, de rengeteg olyan hely van, ahonnan nekem ez ismerős lehet. Simán lehet, hogy csak részleteket láttam bele valamikor, amikor így tanulmányoztuk valakikkel, hogy most nézegessük. De azzal abban a sorban én is beállok, hogy ha van ilyen sor, most pontosan nem tudom, hogy van-e ilyen sor, de hogy akkor mindegy mondom egyedül annak, hogy nekem ez alapból egy a szívemhez a stílussal sokkal inkább közelebb álló mű, mint az Akira. Ezért nekem ez alapból jobban tetszik, ezért hajlamos vagyok alapból sokkal jobbra értékelni minden más szempont szerint is. Noha ez nem biztos, hogy korrekt. Viszont itt van egy lényeges dolog szerintem, ami azért az Akirában nincsen, hogy és ezt a korábbi Akiráról elmondott dolgaimra alapozom, hogy itt, ahogy ez meg van csinálva, az már összeáll egy film nyelvé. Tehát itt nem csak az, hogy ebből sarjad egy csomó minden, mint ahogy az Akirából is sarjad egy csomó minden, hanem itt azért talán annak köszönhetően, hogy sokkal kevesebbet markol a történetszálak szerint, amit nagyon jól tesz szerintem, mert ez sokkal jobban szerettem, hogyha egy film, ami ilyen, az lassú és hagy gyönyörködtetni, és jól is néz ki cserébe, mint hogyha sok akciót csinál. De talán ennek köszönhetően van az, hogy így ez egyrészt sokkal jobban érthető, másrészt így a szimbólumok terén sokkal jobban átérezhető, vagy azok terén, a dolgok terén, amiket az ember esetleg szimbólumnak szeretne felfogni. Ezt most annyira nem fejtegetem. Viszont a cím kapcsán szeretnék így rátekinteni kicsit az egésznek az üzenetére, meg a filozófiájára, hogy az eredeti japán címet én valamikor pont azért, mert nézegettem, hogy van, csak úgy a heckedvért bevágtam a Google Translate-be, és akkor nekem is az jött ki, hogy azért szellemakagylóban, vagy valami ilyesmi. És ez olyan, szerintem ez valami olyasmi, hogy az eredeti leírás, az valószínűleg nagyon közel esik ahhoz, ahogy az angol címe van. Tehát ez a Ghost in the Shell, ez valószínűleg majdnem, hogy tükörfordítás. Csak mondjuk a Japánban, mondjuk a kagylónak az írás jelével, vagy annak a páncél szó volt így valahogy írva, és akkor ez ilyen metafora, vagy fene tudja, tehát ez ilyen valamilyen ilyesmi lehetett. Viszont van itt egy, az angol címet véve akkor a többiek, mert hogy ezután következőkhöz alapul, hogy itt az, hogy ghost, az nekünk nem az ember lelkét kéne, hogy jelentse, mert az a spirit, ami pedig sok más egyebet is jelent, tehát mondjuk a bor eszencia, tehát azt hiszem az is spirittel van kifejezve, ami így a lényege a dolognak, meg stb. Tehát ez egy ilyen nagyon sok jelentéssel megtűzdelt, meg megterhelt szó, ez a spirit, és itt határozottan ghost van. És ez nekem azért tetszik, nagyon,
mert ha másik lenne, akkor tetszene, csak akkor most azt mondanám, hogy diszonáns és kicsit izé, de mindegy. Így ez nekem azt jelenti, hogy ez valóban a szellem, de ez úgy a szellem, ami ilyen, ami felüti a fejét ott, ahol nem kéne lennie, tehát vagy egy olyan világban jön, amiről nincsen tudomásunk, amitől úgy félünk, amitől tartunk, és hogy ez, amit itt látunk, ez nem a mechanikában megjelenő lélek, hanem abban a dologban megjelenő félelmetes dolog, amitől mi a jövőnket várjuk. És ez így már a cím is maga is egy intés, és így benne van az egész már a címben, hogy ez nem csak annyi, hogy mi itt az egész világot gépesítjük, meg behálózzuk és ilyesmi, hanem hogy annak a bugyraiban valóban lesz valami, de mivel ez nem spirit, ezért ez nem pátoszos dolog, és nem így rátekintünk. Egyrészt, mármint a film története szerint van, aki esetleg ezt így teszi, de számomra ez mindig is olyan, hogy ez a kísértet, ami ott van az áramkörök között, és így kísért, és így megy oda-vissza a nagy hálózaton, stb. Ez így már ebből kibontható, és hogy alapvetően a filmnek a figyelem felkeltő, meg a kérdést boncolgató szándéka, az ettől egy ilyen elrettentő dolog akar lenni, tehát nem ez. És így, nem tudom, nekem ez, én mindig is szeretem azt, amikor, vagy szerettem azt, amikor a filmek már így jó korán előre bocsátanak dolgokat. Most megint mondhatnám a Drótnak az első jelenetét, az első rész elején, hogy az milyen, hogy amikor az ember másodszor megnézi a sorozatot, akkor rájön, hogy basszus, már itt volt minden kb. Amit aztán később sokkal jobban kifejtettek. Hát ez a film is valahogy ilyen, és viszont azért ahhoz, hogy nyugodt szívvel ezt az egészet elmondhassam, még vissza kell mennem az elejére, ami az Akirával való párhuzammal kapcsolatos, hogy ott azt mondtuk, hogy kevesebb a történetszál, viszont az a faktora, ami az Akirának is megvan, hogy ahogy a maga hát ilyen disztópikus vagy abba átmenő dolgát kifejti, az nem mentes azért a politikától, de egyáltalán nem, és hogy ugyebár ez a film sem éppen. Csak itt, ott ez egy különálló dolog. Tehát ott az egy a sok szál közül, ami létezik, és amiket így lehet élvezni, hogyha az ember éppen úgy van, hogy na, akkor most megnézem az Akirát, és mondjuk nézem az Akirát politikai szemmel, és akkor nézi azt belőle. Itt pedig ez így szervesen egyben van. Tehát itt bármelyik szálon is indul el az ember, végül ugyanahoz a lényeghez fog kijutni. Tehát itt az ideológiából is filozófia lesz, itt a látványból is filozófia lesz, és hogy nekem ez az, hogy ez már egységes filmnyelvvel dolgozik ez a film. És akkor ehhez már csak egy ilyen adalék, hogy amúgy kurva jól néz ki, és hogy milyen szerencsés véletlen, hogy nekem pont az ilyenek szoktak tetszeni. Úgyhogy nem tudom, ez nekem sokkal jobb, mint az Akira, de így jelentősen jobb. Tehát akkor ez. Ez és így. Jó, én is jobban szeretem egyébként pont emiatt, mert jobban egyben van, nem olyan csapongó, nem akar annyi mindent mondani. Úgyhogy igen, egyébként én is emellett teszem le a voksomat. Ez egy kiforrottabb film valahogy. Az Akira az egy ilyen sokkal, sokkal elemibb. Ez már egy sokkal átgondoltabb és nyugodtabb. És ez nekem is szimpatikusabb egyébként. De mondom, én az Akirát se vetem meg. Én a Gort se vetem meg. Az Akira olyan, mint amikor valaki megüt egy rohadt erősen valakit nagyon gyorsan, de olyan paraszlengőből, ez a Ghost in the Shell, meg ez már inkább nem kell akkorát ütni, de betalál, mert technikásabb. Vagy ez a Ghost in the Shell meg inkább, amikor leülteti az illetőt, és elmagyarázza neki. Hogy miért ütlek neki? Pont ezt akartam mondani. Igen. Pont ugyanezt. És hogy miért nem érdemli meg az életet se. Tehát ez körülbelül olyan a pofonhoz képest. Igen, de mindezt azért egy jó hosszú körmondatban fejtik. Igen. Egy darabban. Hagyja minden gondolat után, hogy ez a gondolat leülepedjen az illetőben, így felfogja, hogy igen, ő valóban egy büdös senki, és az életet se érdemli meg, és amikor ez így leülepedett ez a gondolat, akkor jön a következő. És még lejjebb rugdossa. Igen, és nagyon jól tud fogalmazni, azt tegyük hozzá. Sok metaforát használ, és nagyon jól tud fogalmazni. Ja. Na igen, és akkor a történet itt nem ér véget. Nem csoda, hogy lett neki vagy 8 folytatása.
Aminek egyébként én többször nekifutottam, de a sorozaton mindig fennakadtam a standalone komplexen. Azt sose néztem és a végig. Többit a Mamoru Oshii csinálta? Vagy, mert a második részt azt igen? Azt igen, én úgy tudom, hogy nem. Nem, meg sem igen, nem. Most mindjárt megnézem, hogy hogy is van tovább, mert ez most... Ú, nagyon sok. Én egyszer kitaláltam, hogy belásom magam, de fennakadtam sajnos félúton. Nem voltak annyira érdekesek, sajnos. Igen, nem úgy, mint a Ghost in the Shell Innocence, amit anno, amikor gyűjtöttük a filmeket, akkor szerintem még a Black Sheep te mondtad, hogy... Hogy ez még egy érdekes hogy létezik, lehet. És hogy nem rossz, igen, és akkor én már akkor felhúztam a szemöldököm, hogy Ghost in the Shell 2, mondom azért, egy ilyen klasszikust folytatnak, az... Tehát ott azért van egy olyan, kicsit olyan, mint a soft tributok, hogy nem azt mondom, hogy nem lehet jól, csak hogy szinte sose sikerül. Én ezt tartom egyébként most, hogy újra néztem. Ez a film abszolút nem rossz. És várjál, ennél tovább azért nem mennék. Én megnéztem, és neki én elmondom, tehát én, mint film, én ebből a listából, én ezt a filmet élveztem a legjobban. Hm? Tehát nekem ez ja, volt az, hogy azt... Nem az Apple Seed-et, hogy... Majd kifejtem, hogy miért nem azt is, de közel volt, tehát megszorongatta azért erősen, meg kell valni. De nem mindegy, tehát ez volt az, hogy így leültem elé, és úgy ültem le elé, hogy oké, Ghost in the Shell 2, az első tök jó volt, most van ez a kép itt egy ilyen robotlánnyal, meg a kutyával, és akkor ráadásul még el is kezdődött a film, és így úgy, hogy igazából tényleg az első jelenetből, meg utána van egy párbeszéd, így ki lehet találni, hogy mire megy ki ez a film. Hogy mi lesz a végén a konklúzió, mert tehát nem nehéz rájönni. És ennek ellenére is annyira, tehát tényleg az volt az, hogy nem feltétlenül azt mondom, hogy ez a legjobb film a listában, de én ezt élveztem a legjobban, mert egyrészt, ahogy mondtad, tényleg ahogy az előző filmben is volt két sokkal érdekesebb karakter, és azt akarom még mondani, hogy nem csak mint film, hanem mint folytatás is rohadt jó szerintem. Tehát tényleg volt az első részben két érdekesebb karakter a főszereplőnél, ők a főszereplők. Igen. Tehát már egy ilyen marha jó húzás, és azt, hogy tényleg nem, és hogy az, hogy tehát, hogy mondjam, nagyon lassú a film, és tényleg az van a legtöbb, van ez a két főszereplő, és helyszíneken vannak, ahol igazából a világirodalomból idézgetnek egymásnak. És a végére pedig eljutnak a cselekmény megfejtésére. És így ennyi a film, és akkor, tehát, hogy itt is azt éreztem, hogy ez a, mint amit a Cyberpunkban megszoktunk, akciók vannak, hogy igazából úgy nincs akció jelen, csak néha valaki előránt egy fegyvert, és akkor egy két percig fröcsög a vér, és utána megint megállunk, és megint Konfúciósztól idézünk. Tehát így nagyon élveztem, és tényleg igazából ennyi volt ez a film. Ez a két szereplő mentek A-ból B-be, és filozofálgattak. És a végére még tényleg volt egy cameo, van benne egy kutya is, tehát... Igen, egyébként az a cameo, amit körülbelül egy órával előre, nem csak hogy láttad jönni, de mindenki ezt várta szerintem. Igen, tehát egy milyen... az tetszett nagyon ebbe a filmbe, hogy ugyanúgy, mint ezt a cameót, meg hogy az, hogy a film végén ugye, most nem lövöm le, de hogy arra megy ki, hogy itt ezekben a szellemekben az van. Azt tényleg a legelején azt úgy meg lehet fejteni, hogy na igen, itt erre fog menni ki a nyomozás. És mégis annyira szórakoztató, és annyira jó volt nézni, mellette tényleg a látvány marha jó volt, a hangulat, tehát ez a cyberpunk hangulat, hogy tényleg az a másik filmmel ellentétben, ahol kiemeltük, hogy ez a hajós jelenet milyen jó volt, ebben szinte csak olyan jelenetek vannak. Tehát az, amikor ugye hazamegy a... nem jut eszembe a karakter neve, a Batu, és akkor tényleg az... tudod, mire emlékeztetett? Volt egyszer egy Hollywoodból, amikor a Brad Pitt hazament. És hogy az mennyit hozzáadott a hangulathoz, és itt is az volt, hogy itt egy ilyen cyberpunk film, ahol így a karakter hazamegy, és így tényleg így csak úgy van a hétköznapokban, és így az ilyen filmekben ez annyit hozzá tud tenni a igen. hangulathoz, és hogy tényleg ez ilyenekkel volt tele hétköznapi apróságokkal, és egyrészt nagyon feltöltötte élettel a világot, másrészt rohadt szórakoztató volt, meg tehát hogy ez szerintem ez a húzásuk, ugye, hogy ugye ott a fejükben ott az adatbázis, és a létező összes idézethez valaha hozzáférnek. Ez egy ilyen tök jó ilyen ürügy volt arra, hogy itt tényleg erről legyen ez legyen az egész filmben, hogy itt ez a két karakter, és egymásnak idézgetik a világirodalom műveit éppen a szituációhoz illően. Úgyhogy
tényleg remekül élveztem ezt a filmet, és nagyon meglepődtem. Tehát hogy ettől vártam a legkevésbé a köbben listából, hogy ez majd villant valamit. Ja, egyébként szerintem is egy tök szórakoztató film, szerintem így engem az zavart benne, azt, ezeket a dolgokat én is élveztem, tehát a szereplők tényleg jók, az akciók azok nagyon meg vannak csinálva, hát ez a, tehát van humor a filmnek, az a jakuzás jelenet, azt mondta baromi jó, amikor mondja, hogy nem lövök, tudod. Igen. Hát az volt nem, hogy kocsmában. Megígérem, hogy nem fogok lőni, ha nem muszáj, vagy valami ilyet mondani. Ha nem muszáj, igen, és benyittek, és azonnal tűzött. Muszáj volt itt, Lóra. Muszáj volt. Úgyhogy az tök jó, meg a végén. Nekem a vége az, tudjátok, mire emlékeztetett? Az Altered Carbonnak a végére. Ott ja, volt hasonló, ja. Hogy egy ilyen zárt, ott azt hiszem, hogy levegőbe voltak, nem víz alatt. Igen, levegőbe voltak. Hasonló komplexumba voltak, és ott ilyen hasonló dolgok történtek egy kicsit. Meg a én a robotra talán. A Cyberpunk, micsoda? Meg talán az én a robotnak volt a végén. Hasonló, hogy egy ilyen karakter a puskával, és egy robot itt ezt csinálták sok más robottal. Tényleg, az is. Az nem jutott eszembe. Meg ha már Altered Carbon, akkor az előző Ghost in the Shell filmben a víz alatti rész, ami ugye ott akkor az éppen úszás, de azért az Altered Carbonnak az első része, és majdnem ugyanaz a kettő. Tehát a két jelenet az majdnem ugyanúgy néz ki. Igen. A kettőben. Tehát oké, hogy másra van felhasználva, és máshogy, de azért mégiscsak. Tehát ez én nem tudom, elég sok pénzt mernék rátenni. Hogy ez nem, hogy innen van, de hogy innen ihletődött. Arra gondolsz, hogy egy Cyberpunk sorozat ihletet merített a Ghost in the Shell-ből kizárt. Ezt merik biztonságjátékos vagyok, sajnálom. Nincs összefüggés. Én ilyen biztonságjátékos vagyok, szóval ilyeneket merek. De van még egy-két dolog, amire nekem nagyon hasonlít ez a Ghost in the Shell. Jó, mondjuk nekem egy csomó minden hasonlít erre, mert nagyon szeretem, de itt például a hát mondjuk, hogy amikben itt éppen a ghostok vannak, hogy így mondjam, azok nekem így nagyon, és az egész jelleg különben nagyon hasonlít arra, ahogyan az Ergo Proxy-ban kezdték ezt fejtegetni. Tehát ahogy amikor valamiben felüti a fejét, hogy itt most ghost pillanat van, akkor ahogy az megnyilvánul, az nekem nagyon olyan, mint az Ergo Proxy-ban. Tehát az ilyen egészen hasonló, azt mondjuk kicsit talán még mindig, nem is tudom, hogy jobban bírom el, mint a Ghost in the Shell-t, de inkább elkerülöm azt, hogy meg kell ejtenem ezt az összehasonlítást. Szóval csak annyi, hogy nekem ezek például nagyon hasonlítanak ahhoz is, hogy baromira jók, ahogy ezek tálalva vannak, és nagyon jól bele vannak ágyazva ebbe a filozofálgatós jellegbe, hogy van, amikor az éppen születő szellem az filozofál azon, hogy meg mint, és ez ilyen egészen ilyen nagyon gondolatébresztő, meg inspiráló, tehát ez az, ami miatt a science fiction nagyon jó, és főleg az ilyenféle, és hát főleg, ha így van tálalva, mint ez, mert nekem egyébként ez az egész felhozatalból azt mondom én is, hogy ezt élveztem a legjobban, de csak úgy, hogy az első résszel együtt. Pont ugyanaz a helyzet nekem, mint a Keresztapával, hogyha csak az elsőt látom, akkor az a kedvencem, de ha már látom a másodikat is, akkor az elsővel együtt már a második a kedvencem. De így, tehát, hogy és ehhez nem kell az, hogy mennyire jó folytatás, vagy ilyesmi, ez szimplán az kell, hogy érezhessem, hogy ez a kettő egymáshoz van rendelve, és hogy nem tekinthessek rá úgy, mint valamilyen átmenetre, vagy fejlődéstörténetre, vagy ilyesmire. Itt ez ilyen annyira jellemző egyébként, hogy idézetekkel, meg ilyen filozófiai megszólalásokkal, vagy filozófikus hangvételű megszólalásokkal van az egész tarkítva, amit én általában nem szoktam szeretni animékben, mert általában rohadt bénán veszi ki magát, de itt aztán nagyon jól vette ki magát, és külön csoda különben, hogy mindemellett a film szerintem meglepően gördülékeny, és ez most nem csak azért van, mert a film az egy perc, nem is tudom, 15 másodperces részénél, amikor éppen hogy csak elindult, akkor egy olyan látványképpel nyit, hogy én így hol kell adni a 9-es csillagot, vagy nem tudom, hanem tényleg olyan, hogy a filmes nyelv az már itt is nagyon egybe van. Egy egészen másféle, szerintem egészen újabb filmes nyelv az ilyen zsánerű filmek palettáján, viszont nagyon is erősen működik.
És igazából ezen kívül annyiban nem üt el a második résztől, hogy tovább lépjen tőle, mert hogy az elsőtől lélek nem meg... üt el. Igen, bocsánat, köszi, hogy igen. Hát, hogy itt is van lélek, meg van ember, meg teremtés, de itt már azért előkerülnek ilyenek, hogy mondjuk, ahogy ők mondják, hogy a magunk képére teremteni, meg ilyesmi. És akkor ezt itt tovább lehet bontani a filmből, hogy amikor így ők a maguk képére teremtik, akkor itt már ők eszményképet formálnak a saját típusokon belül. És felteszik azt a kérdést is, hogy mi az embernek a motivációja erre, és azt a kérdést már talán nem teszik fel, de az a kérdés már így következik, hogy mi volt Isten motivációja az emberre. És akkor ez így körbefordul, és ilyen nagyon durva filozófikus izé lesz belőle, és ilyen nagyon inspiráló, meg gondolatébresztő, rohadt jó. És hogy emellett még egy részletet kiemeljek, hogy amikor hazaér a Batu, és ott van a kutyája, és ő pont akkor lép be a házba, amikor a zene a háttérben azt mondja, hogy magányos vagyok, és a kutya az pont egy olyan típusú kutya, amiről el is mondják, hogy nagyon sok törődést igényel. És hogy a kutyának, aki ott van a házban, és hogy egyszer látja a gazdáját naponta valószínűleg, vagy talán hetente, vagy ki tudja, pont ugyanúgy, ahogy a gazdája őt, annak van egy ilyen, nem tudom, egy ilyen halas gömbje. Tehát, hogy neki ott van a kutya, a kutyának meg ott van az, és hogy így mindenkinek van valami ilyenje, amihez így visszatér. Ez is ilyen, nekem ez ilyen extázis. Hát ez így, főleg ebben a cyberpunkos környezetben, meg ahogy ez kinéz, meg amilyen rohadtul egyben van a zenéjével már megint, tehát ez ilyen, ez teljesen nagyon király. És volt egy dolog, amire most már teljesen pontosan nem emlékszem, de volt ilyen darwinozás, meg nem is tudom, az kicsit konkrétabb filozofálás már, az hiszem nekem annyira nem tetszett, mert ha arról van szó, hogy amikor mondjuk, hogy a darwini iskola előtt valaki azt mondja, hogy ember, akkor ő még nem arra gondol, hogy mondjuk főemlős és azon belül stb., hanem akkor ő még egy egészen más dologra gondol, talán valami olyasmire, mint amire itt a filmben is gondolnak, amikor arról beszélnek, hogy teremtés, meg stb. Tehát igazából ez most ilyen szubjektív dolog, de én például úgy vagyok vele, hogy így filozófiai értelemben nem biztos, hogy az emberi nemnek annyira jót tett az, hogy a darwini iskola állatot csinált belőle, de persze ez olyan, hogy ráfoghatom, hogy a filmből fejtem ki, és akkor nem köveznek meg, de igazából még a film érdemének is föl lehet fogni, mert végül is az, hogy ilyenekkel van tele tűzdelve, és hogy ezekre lehet így is gondolni, az hát mi másra nem érdem, akkor most már egész biztosan kimondom. Na és akkor még egyszer ugyanazt, hogy szerintem ez egy nagyon jó film, tehát megvan benne a misztikum, de nem darabos, mint amilyennek egyébként ehhez képest talán tűnik a régi, de önmagában semmiképpen nem az sem. Minden esetre ezt én gördülékenyebbnek érzem, és egészen jól érthető, és így és teljesen egy komplex élmény, és egy komplett élmény. Igen, én is azért fogalmaztam, pont azért, amiket elmondtál, azért úgy, hogy mint filmén ez az összes közül ez volt az, ami így a... Tehát az gördülékeny, az egy nagyon jó szó volt rá. Tehát ez leülöd, és ez tényleg ez engem egyből beszippantott, és elejétől a végéig, tehát mint szórakoztatóipari termék, nem szép dolog ezt mondani, de mint az, tényleg ezt élveztem a legjobban. És tényleg mint film is, tehát ez nagyon egybe volt. Annak ellenére, hogy lehet, hogy nem is próbált akkorát mondani, mint a többi, de azt, amit ő vállalt, azt így elején megmutatta, én ilyen leszek, és ezt így végigvitte egységesen. Igen, egyébként nem rossz film, tehát én sajnos nem annyira ájultam el tőle. Nem rossz egyáltalán, sőt, bárcsak minden folytatás ilyen lenne, minden híres filmnek a folytatása ilyen lenne. De nekem kicsit olyan volt, hogy ez a... Egy picit, nem nagyon, de egy picit nekem a Matrix újra töltve jutott eszembe róla, nem a minősége miatt, tehát annál ez egy sokkal-sokkal-sokkal jobb film. De hogy volt egy tök jó ötletük, hogy akkor legyen ez a nyomozgatós szál, és akkor vegyük előre ezt a két szereplőt, amit tényleg én is tökre örültem neki. És mivel, hogy ez egy Ghost in the Shell folytatás,
Ezért beleraktak egy csomó mindent, ami az első részben működött, csak nem olyan jól. Tehát például itt a zene az jó, de nem annyira jó, mint az elsőbe. Én ezt egyébként nem sokkal az első rész után néztem meg most újra. És amikor a városképek voltak, ugye itt is meg volt az a felvonulás jelenet. Igen. És közben ment a zene, és így azt éreztem, hogy hát itt próbáltak húzni egy Ghost in the Shell, csak nem sikerült. Ezek a filozofálgatások, ezek is nekem kicsit olyanok voltak, hogy mondanunk kell valamit, hiszen mi vagyunk a Ghost in the Shell 2, de valahogy nem éreztem annyira megágyazottnak ezt az egészet. Nem volt rossz, tehát nem azt mondom, jó, hogy benne volt a filmbe, de nem éreztem, hogy ennek úgy valóban van mélysége, inkább csak, hát most figyelj, volt a Ghost in the Shell 10 évvel ezelőtt, vagy 9 évvel ezelőtt, abban ezt mondtuk, azt mondjuk tovább lehetne gondolni így, meg így, akkor mondjuk el ezt. Mert el kell mondani, hiszen Ghost in the Shell forgatunk. Ettől függetlenül tök jó, hogy elmondták. Csak nekem valahogy hiányzott az egészből ez, hogy ez valahogy úgy a mélyről jön. Ez inkább csak egy kötelezőket elmondták, és annyi. Igen, meg tehát nyilván én szerintem, hogy benne van ez a, tehát a kocsma filozófia hangulat olyan szinten, hogy nem annyira egy magasztos valami, hogy tényleg itt az egy két rend, haver egymásnak, kisjár egymásnak már egy idő után már poénkodnak azon, hogy jaj, tudtam, hogy ezt mondod, meg stb. Igen, valahogy az egészből próbáltak ilyen franchise stílusjegyet csinálni, és ez nekem annyira nem volt így szimpi, vagy nem is tudom, hogy fogalmazok, annyira nekem ez nem jött át. Viszont vizuálban teljesen oké, bár én kicsit furcsáltam a digitális karaktereket. Igen, nekem pont az volt, ez volt az olyan anime, hogy ami ezt a stílust használja, hogy ennél jobbat így ebből nem nagyon láttam. Nem sok ilyen láttam, ami nem is a 3D CGI, de nem is a hagyományos, hanem a igen, kettő. Igen, ez így a kettő együtt. És ezt így nem nagy. És amit majd beszélni fogunk egy negatív példáról. Igen, jaj, de negatív. Ezt nagyon könnyű elrontani, de itt szerintem ez nagyon rendben volt, és így nem nézett ki rosszul egyáltalán. Nekem néha a digitális karakterek olyan furálhatottak ebbe az egészbe, viszont azt is hozzá kell tennem, hogy baromi szórakoztató az a Total Mindfuck jelenet ott a villában. Tehát a film közepén van egy ilyen ismét időhurok. Egy 20 percet rászállnak egy ilyen időhurokra. Hát igen, és abból a 20 percből az ilyen legalább 5 az átvezetés, ami is így lol. Így meglep. Ja, igen, és tényleg nekem is az volt, hogy nem az volt, hogy mondom, hogy fölállok, és megnézem, hogy nem-e ugrott vissza a film. És aztán én aztán mondom, már annyira tetszett mondom a film, mondom, nem, megadom neki a lehetőséget, hogyha visszaugrott, akkor még egyszer megnézem, ha meg nem, akkor meg beülök játszani. Tehát így, igen. Az volt, hogy inkább megálltam, hogy nem nyúlok hozzá, nézem tovább, bízok benne. Tehát, igen, ez nagyon jó volt. Igen. Csak nyilván, meg közben ugye annyit akarok, ugye, hogy ott van, amit mondtam az elején, hogy tehát itt nem lesz olyan, hogy mint a Ghost in the Shell-nél, hogyha valakire megnézhetem a film első 20 percét, úgyhogy nem tud róla semmit, valószínűleg nem mondja el, hogy mire fut ki. Itt mondom, itt azért ez így könnyen össze lehet rakni, hogy itt nincsen úgy nagy megfejtés a végén. Igen, bár nekem ezzel együtt se volt bajom a végével, viszont ez az egész nyomozás, ez így nekem nagyon lassan indult be. Tehát valahogy az elején így néztem, hogy igen, ide mentek, nyomoztok, oda mentek, nyomoztok, közben idézgettek. És megint azt mondom, hogy ezzel nem volt alapvetően baj, tehát nem volt ez rossz, csak mondom nekem kicsit úgy, ez az egész film valahogy kicsit nekem kevés volt, de egy teljesen korrekt, látványos anime, tök jó akciók vannak benne, tök jól néz ki, jó karakterek, minden. Ez egy ilyen, nekem ez a teljesen oké kategória, de örülök, hogyha nektek tetszett, tehát az mindig tök jó, hogyha ajánlok egy filmet valakinek, és az neki igen, tetszik. Igen, ez jó volt, és azt hittem, hogy ez volt tényleg az a... Azt hiszem a Discordon is írtam, hogy most megnyerte az Underdog a versenyt, mert első ránézésre meg kéne mondanom, hogy tehát ezt miattam mondani, hogy ez lesz a legkevésbé, mert most Ghost in the Shell 2, mondom, ez nem az, hogy nem lehet, csak szinte sose. Itt a bizonyíték, hogy lehet ezt jól csinálni. Nagy klasszikus. Bevallom, én jobbra emlékeztem egyébként, amikor először, én ezt nagyon-nagyon-nagyon régen láttam már. Jobbra emlékeztem, lehet, hogy ne nézzétek meg újra, mert lehet, hogy ti is úgy jártok, mint én. Ja. Másodszorra már nem fog annyira működni. De mondom, még mindig teljesen oké, ajánlható. Azért az első rész, ahogy mondtátok, az kell hozzá.
De ugye azt meg alapból is muszáj látni mindenkinek, úgyhogy így igen, igen, azt nem lehet van. Kikerülni, de nem is kikerül, nem tudom, tehát nem is kell, merül, nem hogy is érdemes. Igen. És akkor egy ez másik nem olyan, mint film. A rossz filmeknél a naptár, hogy igen, hogy ezt nem lehet. Muszáj látnod, de bárcsak ne kéne. Metropolisra tovább, ami talán a leg egyedibb vagy különlegesebb film a listába. Már csak a rajzolási stílusa miatt is, mert azért elősen kilóg az összképből. Nem az a tipikus anime karaktereket lehet itt látni, hanem engem, egyébként megmondom, a Gergő tudni fogja, engem a Kongresszre emlékeztetett. Néha. Ja, igen, igen, eléggé. Ott volt hasonló a rajzi világ, csak nyilván az... A Kongresszus? Aha, igen, igen. Aha, azt én is láttam. Na, ott mondjuk volt nekem hasonló. Nekem kicsit inkább ilyen mi az a kis volt. Az is, meg... Az is benne van, igen, nagyon. De hogy a Kongressz is volt kicsit mi az a kis is, meg hogy tehát az nyilván az, mit tudom, majdnem 10 évvel ez a film, vagy 10 évvel ez a film után készült, tehát egyértelmű, hogy ha merített, akkor melyik merített melyikből. De hogy ott arra emlékeztetett, és igen, nagyon érdekes volt, nagyon egyedi, tehát tényleg ez a japán, tehát nem is teljesen, ez a kicsit ilyen steampunkos a világ, tehát hogy igen. Kicsit ilyen steampunk, Asimovos egyébként. Asimovos, igen, gigaváros. Asimov robotvilága megjelenik benne. Közben jazz szól a háttérben. Ja. Tehát így nem az a tipikus. És közben azért nyilván, tehát amikor meg előjönnek a történet elemek, akkor azért úgy ezért, tehát a nagyon-nagyon extravagáns megjelenés ellenére azért elég tipikus lesz végül. Szerintem. A tipikus, nagyon-nagyon jó szívű vagy, tehát dögunalmas mondjuk ki. Tehát ez a film. Igen. Együtt néztük Black Sheep-nével, és mondtam neki, hogy én is ezt valamikor 100 éve láttam, szerintem ugyanakkor, amikor a Ghost in the Shell 2-t is, és így semmit nem, semmire nem emlékeztem belőle. Tehát tudom, hogy láttam, mert pontoztam IMDb-n, és ész nélkül nem szoktam pontozni filmeket, tehát biztos, hogy láttam, de így semmi nem volt meg belőle. Mondtam, hogy na figyelj, leülünk, megnézzük, hozunk hozzá sört meg chipset, azt jó lesz. Meg mondtam, hogy amúgy is ugye adás miatt majd kell. Hát így fél óra után már mindketten mobiloztunk, de azért még úgy figyeltem, próbáltam, és amikor vége lett, annyit kérdezett, hogy mit fogtok erről beszélgetni 5 percnél többet, és így fogalmam is. Tehát, hogy így, és tényleg is az, hogy ez is majdnem 2 óra volt, azt hiszem, tehát ez se volt a rövidebb a ez filmek hát, közül. Igen, már, hát valamivel több, mint másfél. Tehát valamivel több, mint másfél, de nem az... Többnek tűn. Igen, de hogy közben, én nekem az volt a furcsa, hogy tényleg igazából volt benne 2 történeti rész, ugye volt a újságíró, meg az unokaöccse, meg a robotos szál. És így eltelt fél óra a filmben, és igazából akkor indult el a cselekmény. És így előtte nem sok minden történt, azon kívül, hogy a újságíró, meg az unokaöccse eljutottak oda, ahonnan elindul a cselekmény. És így nagyon ráérős volt, és utána az volt, hogy így nem... Tehát az tényleg az, hogy tehát így nem sok minden van ebbe, azért mondtam azt, hogy ami meg van, az meg olyan, hogy előző... Hát azt összetudni 5 másik filmből. Igen, az 5 másik filmből, amiről itt ma beszélünk. Tehát körülbelül. És így tényleg, ja. Úgyhogy én így tömbösítve néztem ezeket a filmeket mondhatni, tehát így 1 hét alatt néztem meg ezt a 6 filmet, vagy kevesebb, mint 1 hét alatt, és így tényleg az ilyen hasonló jellegű események, ezek így összefügg, vagy hogy mondjam, könnyen fölfigyeltem a sémákra, amit átfedésekre adott filmek között, és tehát igen, tehát azt mondom, ez egy nagyon szépen becsomagolt, nagyon extravagáns és nagyon egyedi, de nem mondom, hogy semmi, de nem sok minden. Igen. Egyébként, hogyha hihetünk a pletykáknak, akkor a rendezője nem látta a Metropolist, a 27-est. A filmet. Nem látta a saját filmjét készen. Igen, ez is lehet, figyelj. Tehát úgy volt vele, hogy na, én ezt meg nem nézem. De nem, tehát a 27-es Metropolist nem látta. Tehát elvileg nincsen semmi tudatos... Hát a pósztert látta, ami mondjuk pont rajta volt ugye az a híres robot. Igen. Az elmondása alapján. Én azért gyanítom, hogy szerintem egy trailert is megnézett, mert a tömegjelenetek viszont nagyon hasonlítottak a Metropolis beli tömegjelenetekre. Azokkal nem is volt baj. Tehát én igen, pont az volt, hogy mondom, tehát itt igazából itt tulajdonképpen egy animébe akarták remake-elni.
Igen, a Steampunkban az volt az érzésem, hogy itt a Fritz Lang Metropolis-át valaki remake-li, tehát... És a poszter is olyan, és hát a címről nem is beszélve, tehát itt azért van valamennyi, tehát valamennyit bevallottan is van hatása a Metropolisnak, de ha elvileg a rendező a készítésből nem látta a filmet, max jeleneteket belőle, amik vissza is köszönnek. És ennek egyébként én örültem, mert szerintem a Metropolis például pont egy olyan film, aminek én megnéznék egy normális remake-jét. Tehát nem egy ilyen szegről végről innen-onnan összeihletődött remake-et, hanem egy rendesen egy Metropolis remake. Szerintem az... Egy Denis Villeneuve-es Metropolis. Például. Vagy Christopher Nolan-est. Á, inkább a Denis Villeneuve arról van szó. Ja. Én azt például tökre megnéznék, mert egyébként bár nem tudom, hogy ez a sztori úgy önmagába ad-e annyi alapot egy mai látványfilmnek, hogy az elég legyen, de akár föl is lehetne tuningolni, mint ahogy itt is tették, mert azért... Vagy ugye annó a Ghost in the Shell remake-ről említettünk. Hát, bárcsak minden remake olyan lenne, mint a Ghost in the Shell remake. Tudom, hogy ezzel nagyjából egyedül vagyok, bár ez nem igaz, mert tudok kettő emberről, aki így gondolja, ami már sokkolóan sok. Na mindegy, úgyhogy tehát van valamennyi köze a Metropolishoz. Én inkább úgy néztem ezt a filmet, mint hogyha valaki a Metropolisnak a, mondjuk az alapsztoriát elolvasta volna, és akkor azt egy kicsit tovább gondolta, egy kicsit átvariálta, amivel semmi baj nincs, mert alapvetően érdekes lenne ez, hogyha nem mondta volna el már tök ugyanezt az Akira, és tekintve, hogy ugyanaz az ember írta, aki az Akirát is írta, így ez kicsit fura. Tehát a csávó valahogy szereti ezt a sztorit, úgy tűnik. Illetve különböző Miyazaki filmekben is megjelent már ez a dolog, szerintem, hogy így van egy mindent irányító valami, és akkor nem tudom. Tehát például, hogy levárja, nem Miyazaki filmben volt ez. Na mindegy, nem érdekes, tehát sok filmből... De ahogy most annyit olvastam a IMDb-n, hogy nem a rendező, hanem az írója állítja, hogy nem látta a Metropolist. Hogy az írója, akkor viszont a rendező lehet, hogy igen, látta, mert az megmagyarázná a bizonyos. Tehát itt azt írják, hogy az írója állítja, hogy csak a plakátot látta, és abból inspirálódott. Az mondjuk még lehet, mert ott simán el tudom képzelni, hogy valakit megiklott a plakát. Valószínűleg az Akirát látta, nem a Metropoliszt. Ja. Na mindegy, úgyhogy meg lehet nézni, tehát ez nem egy borzalmas film, csak nem érdemes megnézni, nézzétek meg helyette inkább azt a 3-4 másik filmet, amiből ez össze lett rakva. Igen, és az, hogy tehát itt voltak ilyen tök jó pillanatai, és az a tipikusan az érzésem volt, hogy ez a jelenet egy jó filmbe rohadt jó lenne. Tehát, és nem volt ritmusa a filmnek. És nem, szörnyen nem volt ritmusa. Főleg mondjuk egy Akirához képest. Tehát itt is sok akció volt, meg nagyon mozgalmas a film, de egyszerűen nem nézeti magát valahogy, és ez annyira fura, ezt nem lehet elmagyarázni, hogy vajon ez miért van. Valahogy a tempó nem stimmel. Igen, de és akkor például olyanra gondolok, mint ott a végén a fináléban ott volt egy ilyen nagy város összeomlós rész, és akkor közben megszólalt egy ilyen jazz szám. Ja, igen. És az is tipikusan olyan volt, hogy most itt tényleg, hogyha lenne még hozzá valami tényleg érzelmi kötődésem a karakterekhez, vagy bármi valami, az volt ilyenkor, ilyen sajnálom, hogy ez. De látom, hogy ez rohadt jól tudna működni, de nyilván, mivel itt tényleg itt ez a kisgyerek meg a nagybácsi, aki újságíró, na mindegy, tehát nem tudtad bevonzani a film ilyen téren, de közben meg látod, hogy például ott egy rohadt jól összerakott jelenet a film végén, és így sajnálod, hogy így... A látvány az pazar, tehát... Igen, tehát vannak benne nagyon jó pillanatok, de igen, de egy ilyen egy egészé, meg tényleg úgy hatni nem nagyon tudott rám. És volt itt kakaó, meg, tehát én értem, hogy, vagy nem értem, de hogy én látom, mert tényleg, ahogy mondtad, kurva jól néz ki, és nagyon egyedi, hogy ez valakinek úgy a fantáziáját, meg mindenét miért tudja megfogni, de igen, ez egy nagyon miss volt hit helyett. Jobban jártok, hogyha képeket nézegettek a filmről, mint hogyha megnézitek effektíve magát a filmet. Igen. Hát vagy úgy, vagy ebből is kéne ilyen Metropolisosan néma verzió, hogy végig csak ilyen jazz zene szól alatta. Na majd remélem valaki egyszer összevágja, aki nem én vagyok. Igen. És hogy Gergő akkor megint fél év hallgatás után pont hát, az ére. Jó, hát akkor nem tudom, hozom a ceruzámat, és így nem satírozok egy ilyen nagy pontot, hogy így legalább az ének a...
a tetejét eltakarja. Tehát, hogy az Akiránál azt mondtam, hogy az szerintem kevéssé volt filozofikus ahhoz, hogy a vége az olyan eléggé absztrakt legyen nekem. Ez a film, ez meg túl filozofikus volt. És magán viseli azt a nehézséget, amit mondjuk a Ghost in the Shell-eknek elnézek, vagy leginkább a Ghost in the Shell 2-nek kell ezt elnézni, hogy tele van egy rakás idézettel, amik úgy a film szövetébe csak annyira illeszkednek, hogy oké, ez most idézett, de amúgy párbeszédnek is oké, de hogyha az ember utána néz, már pedig sajnos utána kell nézni, és ez a nehézség, akkor meg tudja érteni. És ezt a filmet is, mint a Ghost in the Shell első részét, így a címéből akarnám egy kicsit kibontani, mert hogy a filmben, ami történik, annak így kb. Semmi köze nincs ahhoz, amit én ki akarok most róla fejteni, csak nagyjából annyi, hogy hogyan zajlik le az a mechanizmus, ahogy az elvontabb vagy szimbolikusabb dolgot csinálják. És ez kicsit gáz, mert sokkal jobb lenne, mert szerintem ez nem jó, hogyha nem a filmből derül ki az, hogy miről van szó, hanem így utána kell egy kicsit menni a szimbólumainak. Tehát ami itt ugye van, meg ami körül az egész film úgy nagyjából forog, de csak úgy forog körülötte, mint hogyha az nem is valódi középpont lenne, hanem mint tudom én micsoda. Hát van itt ez a zikkurát dolog. Meg az egész tele van ilyen mindenféle... de ez már nem idézet, hanem ilyen művészet történeti elemekkel mondjuk. Tehát, hogy itt meg ezekre van felépítve, nem filozófiai gondolatokra, hanem ilyenekre. És a... nem tudom, hát amire én az ikkurátokról emlékszem, az annyi, hogy a szó az talán olyasmit jelent, hogy így az égre törni, meg hasonló, és hogy nem... A Bábel tornya is, ugye azt hozzák fel például. Igen, oda fogok eljutni különben, ja, csak kicsit nagyobb körülményességgel. Tehát, hogy itt ez meg annyi, hogy szigorúan nem templom, hanem be akarom mondani, hogy szigorúan nem sír, mint mondjuk egy piramis, hanem éppen, hogy nagyon is templom. És a másik, ami a Bábel tornyához elvisz, az meg ugye a Marduk név, ami a... Tehát a... Mindegy, szóval ahhoz kötődik az az ikkurát, amihez meg a Bábel tornya legenda kötődik. És így jutnak el hozzá. És akkor ez itt nagyjából ennyiben van az, hogy a film mit szeretett volna, hogy gyártja magának a történet szerint ezt az embert túlszárnyaló, de azért nem emberszerű dolgot, tehát egy ghostot gyárt konkrétan magának, és hogy milyen érdekes, hogy ez a bábeli torony az ugye azért volt, hogy elég magasra épüljön, legalábbis a kevéssé művelt tudásom szerint ez az ilyen az ég felé, meg Isten felé való nyúlásnak egy ilyen szimbolikus alakja, ami aztán ledől nyilván. És hogy itt a filmben azért ez másképpen történik, tehát itt építik a tornyot nagyon magasra, aztán akarnak a tetejére tenni egy istent maguknak. Valamit, ami már több, mint ők, és ami az egészet majd irányítja. Ez pedig visszamegy a Ghost in the Shell 2-nek az üzenetéhez, ahol felmerül az a kérdés, hogy az ember motivációja az őt meghaladó teremtésére, vagy egyáltalán a teremtésre az milyen, és akkor ez megint visszamegy ahhoz, hogy Isten motiváció, ember teremtés, tehát ez ugyanaz a gondolatkör, mint ami a Ghost in the Shell-ben megnyilatkozik, és illetve ami az Akirában egyáltalán nincsen, mert ott akciózással telik az idő. Ebben a filmben sincsen, itt is akciózással telik az idő, csak itten nincs ritmus, de attól még legalább olyan jól néz ki, mint az Akira szerintem. Minden esetre ez így, ha az ember csak a címét boncolgatja meg, úgy nagyjából a történetben egy-két helyen feleszmél, hogy nagyjából mi mit akar jelenteni, akkor nagyjából annyit tud levonni belőle, hogy az ember tehát így teremt magának egy gondviselőt. Csak beleütközik ezekbe a hétköznapi dolgokba, mint amiről a film szól, hogy megteremti a kis intelligens, kislányszerű kis izécskét, ilyen kis angyalszerű kis cuccot, és hogy annak aztán valóban lesznek érzései, és hogy valóban lesznek olyan kérdései, amiket magáról fel akar tenni, és hogy aztán nem biztos, hogy úgy akar viselkedni, mint ahogy gondolják, hogy az majd viselkedni fog, hanem teljesen másik módon, és lehet, hogy éppen egy olyan döntést fog majd hozni,
ami, mint ahogy egy későbbi, később tárgyalt filmünkben is lesz, esetleg az egész emberiség ellen irányul, vagy így elszabadul, mint ahogy az Akirában. És akkor igen, ezek ilyen dilemmák, amik fölmerülnek a filmben, csak ezen az ember nem kezd el gondolkodni, mert a film az nem tudom, baszottul ritmus nélkül való, és nem tudja kiemelni azokat a részeket, ahol ezekről esetleg az ember elgondolkodhatna, hanem így elsiklik, meg ilyen történeti elemmé, mondjuk, hogy satnyul, és ezért aztán például én is így eszembe se volt ezen gondolkodni közben, csak így nem tudom, nem mondom, hogy a végét vártam, mert akkor nagyon rossz májú vagyok, de így leginkább élveztem a látványt, meg amikor ilyen animés trollkodás történt, ami így az anime jellegből adódik, akkor azon úgy röhögtem, mert itt éppen nem idegesítő volt helyenként, hanem vicces, és így nagyjából ennyi. Ez itt a filmnek a filmélménye, meg az intellektuális élménye, ez teljesen elválik egymástól, nem úgy, mint a Ghost in the Shell mindkét részében, hanem teljesen ilyen, az Akira az kevéssé, ez meg már túl van rajta. És igazából ilyen a mély üzenet, az mindkettőhöz csak úgy társul, hogy az ember azt így magának belerakja, vagy így saját magának gondolkodik rajta, hogyha éppen nagyon olyan kedve van. Ja. Ja. De vannak jó gondolatok a filmben, de én is azt agyaltam közben, hogy igazából ezeket én már úgy nagyjából hallottam itt-ott. Tehát ez, hogy isteni szintre emelünk egy, hát mondhatni egy gépet, és akkor azután föl fog tenni kérdéseket, majd a kérdésre kapott válaszok alapján fog hozni majd egy következtetést. Ezt is láttuk már itt-ott. Igen. Meg fogjuk is még. Tehát ezek igazából nem annyira... Nem akkora nagy megfejtések. Igen, meg ez olyan, hogy ezek a kérdések szerintem az emberiséggel egyidősek, nem a filmművészettel, hanem így mióta vannak ezek a dilemmák fennállnak, és ha egy film most nem tudja megválaszolni, vagy nincsen rá sajátos válasza, akkor csak szimplán az, hogy fölteszi a kérdést, még hogyha azt esetleg egy ilyen Metropolisnál jóval minőségi formában teszi is fel, az még nem elég, még akkor se, hogyha nagyon jól teszi fel a kérdést. Igen, legalább próbáljon meg rá valami választ, mert az se baj, hogyha nem, az se baj, ha hülyeség, de legalább... Ja. Igen, na jól van. Elvileg ez egy közkedvelt film, úgyhogy mielőtt még meglincselnek, szerintem menjünk tovább a következőre, aminek a közkedveltségéről nem vagyok tudomással. De azt hiszem, ezt is Black Sheep dobta be. Az Almamag. De ez közkedvelt egyébként. Na tessék, akkor van már, vagy nem tudom, öt része ennek is. Akkor igen. Az is minek. Én ezt azért dobtam be, mert... Micsoda? Van már öt része, megmondtam, az is minek. Ja. Nem tudom. Lehet, hogy azok jók. Hát ezt akkor most le akarjuk tesztelni? Nem. Én bedobtam ezt a filmet, hogy ez ilyen. Én emlékszem, hogy én ezt láttam valamikor 15 évvel ezelőtt. Az, hogy mostanában nagyon sokszor futok rá erre a bizonyos testrészre, hogy én ezt láttam 15 évvel ezelőtt, és akkor ez nagyon menő volt, és akkor nézzük meg. Csak most rohadt bűntudatom van, hogy belevittelek titeket is ebből a hülyeségbe. És hát így megnéztük hát ezt is együtt néztük, a két legjobbat sikerült együtt nézni, na mindegy. Hogy így ez... Nézzük meg, ez baromi látványos, és nagyon sok zúzás van benne, és tök menő, és hát így fél óra után, úristen, mi ez? Ez a film, ez nem csak, hogy nem látványos, ez effektíve az Apple Seed, az szarul néz ki. De úgy nem, és... tehát ez a film szerintem, erre van, szerintem van egy nagyon jó példám. Tehát az a fajta látványa van, amit te 10 éves vagy, és így megnézed, és így fú, ez rohadt jól néz ki, és így a szüleid mondják, hogy de hát ez nagyon ronda, és te nem érted, hogy miről beszélnek, nem ugyanazt nézik, és 10 év múlva, tehát mindent megértesz. Igen, tehát ez tényleg ez ilyen gyerekre van szerintem, tehát ez az, amikor tényleg, ha ez menne a Jetixen, akkor te azt mondanád, hogy fú, igen, ez az. Tehát ez az a... Ezt tudod melyik pillanat? Milyen Express a karácsonyi adásban beszél? Igen, az. Na igen, az is olyan, hogy amúgy igen, tehát az is valami olyasmi pillanat. Meg egyébként, tehát hogy én nekem ez volt ez a hat film közül most az első, amelyikkel kezdtem. Véletlen
miatt körülbelül, hogy épp... Értem, melyik nap volt, akkor nagyon csuklottam. Igen, az volt. De nem, tehát az volt, hogy elindítottam, és ugye az elején egy 10 perces párbeszéd nélküli akciójelenet az egész. És hogy, tehát jó, most itt poénkodunk azon, de hogy... Tehát, itt, hogy mondjam, tehát itt a látványával, tehát nem is önmagába... Tehát úgy néz ki rossz, hogy itt alap, tehát ez nem volt arra rendetett, hogy itt jól nézzen ki. Tehát itt csináltak volna bármit ezzel a stílussal, ekkor itt ez a... Tehát így ilyen korlenyomat a látványa a filmnek körülbelül. És maga az első jelenet szerintem ott úgy... Tényleg a 10 percig szó nélkül ott így ez a... Hát ez a CGI karakter ott így... Aki tényleg ilyen minden olyan emberi karakter, olyan, mint ilyen vazelin lenne ráöntve, és így ragyog. Tehát, hát igen, rohadtul amúgy, tehát borzasztó. És az ott mindegy, ilyen robotok, meg tankok, meg minden ellen ott így zúz, és így... Igazából nem volt semmi kontextus hozzá, és így azt mondtam, hogy ez így... Oké, ez így igazából, ha ilyen lesz, akkor így nem lesz nagy baj. Hát aztán ott elkezdtek, jött fél óra expozíció, és akkor úgy én is azt mondtam, hogy aha, oké. De tehát az első pillanatában az volt, hogy ez ilyen nagyon, tehát a 2004, az szerintem ezt nagyon jól leírja azt a kort, tehát itt... Tehát engem ez a, főleg az első jelenet, de később, tehát ilyen engem ez a film, a nem pejoratív módon, ez pozitív értelemben, ha már említettük, tehát ez a kaptárnak a kor szellemét idézte meg. Tehát ez annyira 2004, hogy ennél 2004-ebb egy film nem lehet. Tehát akkor, hogy ez a jövő ábrázolása, hogy mind ez, tehát nem tudom, ez minden annyi, tehát ez, amikor ekkora voltam, akkor így nézett ki a jövő. És így, tehát ma már senki nem festene le egy ilyen jövőképet, mint ez a film fölvázolt, de előtte se csinálta senki, ennek ekkor kellett így elkészülnie. És ezt így tudtam igen. értékelni. Ezt én is éreztem, igen. Tehát, hogy ez nagyon egy... Nem, tehát ez megöregedett ez a film bizonyos értelemben. Sajnos, sokkal rosszabbul öregedett, mint az Akira. Már két naposan öreg volt. Nem, tehát ez 2003-tól 5-ig mondjuk, akkor ez tényleg ez volt a menő, és ez volt az aktuális, akkor ilyen lesz a jövő. Ne viccelj, én ezt a filmet rohadt menőnek gondoltam akkor, tehát ez irgalmatlan király volt. Igen, és én azt gondolom, látom benne, hogy ez gyűlve. Akkor, tehát főleg ugye, és akkor azért még annyira ez nem volt. Volt. Főleg, tehát a amerikai filmeknél is elég friss volt azért a CGI animáció, nemhogy animéknél. Tehát ugye ezelőtt volt ugye a Final Fantasy volt ugye pár évvel ezelőtt, és ugye ja. az volt a mérföldkő. Tehát és ez még ma egy már az se néz ki jól. És ma már az se néz ki jól, de ott, hogy mondjam, tehát ott azért nem néz ki jól, mert ugye az fotorealisztikus CGI volt, és az előbb-utóbb azt sose fog jól kinézni. Tehát az mindig előbb-utóbb rosszul fog kinézni. De itt ugye, itt mondom, itt a látványterv arra volt rendeltetve szerintem, hogy ez ne nézzen ki jól előbb vagy utóbb. Tehát itt talán ilyen, tehát tudod, mire jutott még eszembe, hogy ilyen Nintendo-s videójátékok. Tehát... Jaj, igen, nagyon. Tehát, igen. Na mindegy, tehát így arra igen, kell... Ez a Platinum Games-es játék a Switch-re, úristen, mi volt a címe, sose tudom, pár év, azt hiszem tavaly vagy tavaly előtt, és az totál ugyanígy nézett ki. Igen, tehát olyan volt, mint egy átvezető, videójáték átvezető videó. Na, igen. Na igen, de most... Igen, mondjuk. Sokkal olyan még volt, tehát tényleg abszolút nem szabad ezt csinálni. Mert mondom, ezt valamiért rászoktam erre az utóbbi időben, de le kell szoknom erre, hogy ilyen régi kedvenceimet nézem újra, mert borzasztó élmények születnek ebből. Egyébként most nagyon negatív vagyok, én azt azért hozzátenném, hogy ezzel együtt is én egyébként szórakoztam ezen a filmen. Tehát maga a film az szerintem tökre rendben van, abból a szempontból, hogy folyamatosan megy az akció, folyamatosan történik valami benne, a sztori az olyan... Igen, ezt is láttuk már körülbelül 8-szor. Ez így szárnyas fejvadász kérdését így ez megfordítják, ezt és akkor láttuk, így keresztbe akkor újra elmondják. Jó, ilyen, hogy a 7-en 8. Jó, igen. Tehát semmi eredeti nincs benne, mondjuk annyit, a végén az úzás az már nekem úgy működött, tehát amikor már csak robotokat láttam, és úgy már lehet, hogy adjuk már föl. Az már úgy nagyjából elment, és én nem tudok rá haragudni, mert mondom, én emlékszem még arra, amikor ez a film menő volt, de fú, hát ez így is gáz sajnos, tehát
Igen, nem. Meg amúgy arra, hogy milyen menő volt ez a film, tehát emlékszem, nekem volt ilyen játékfigurám, ami úgy nézett ki, mint ez a robotpáncél, amiben voltak a filmben. Tehát emlékszem, hogy akkor ez tényleg ez minden ilyen volt. Tehát egy... Ennek nem tudom, hány része van, és népszerű a manga is, meg minden, de nem. Tehát az a baj, hogy tényleg az van, hogy ez a film, ez iszonyú módon megöregedett, és se a külseje, se a tartalma nem mond ma már, vagy nem jelent már semmit. Már nem tud hatással lenni az emberre, mert ma már akármelyik film, sőt már 10 évvel ezelőtt is gyakorlatilag akármelyik film jobban megcsinálta ezt. Ja, és igazából, tehát azon túl, hogy ez a, ahogy ez el van készítve, az kibaszott csúnya, azon túl csak annyi baj van vele, és ez a csak, ez most végtelen lumen fényerővel világítson, mert igazából ez itt a lényeg. Tehát, hogy azok a narratíva beli, meg történetvezetési, meg írási sémák, amik itt vannak, azok már nagyon régóta léteztek, mire ez a film elkészült. Tehát azok már 10 évvel, 20-szal ezelőtt is olyanok voltak, hogy valaki megcsinálja, és hogyha a film egyébként nagyon jó, akkor senki nem mondja rá, hogy oké, tudtam az egészet előre. De ez olyan, hogy én mindent tudok előre. Tehát baszottul tipikus. És ráadásul ez a fajta stílus, ahogy itt vezetik a történetnek nevezendő valamit, az olyan, hogy mintha egy kontár másolna valami szart, amit Hollywood éppen kifosott, és próbálna megütni azt a nem különben tipikus hangnemet, amit a klasszikus anime skifik valamennyire megalapoztak, vagy talán egy kicsit feldolgozni, vagy tovább görgetni ezt az ilyen, most nem tudom, ennél jobban nem tudom mondani, tehát ez az állapodnak az androidok elektronikus bárányokkal üzenetet, de ez is csak annyira van benne, hogy annyi erővel már ne is legyen. És ilyen nem tudom. Azt díjaztam egyébként, hogy volt bennük szándék arra, hogy sokat vágóképezzenek valamiről, ami szerintük jól néz ki. Az más kérdés, hogy az kurva csúnya volt, és utáltam. És ehhez képest, amikor így szívom a fogom, amikor van valami tök jó kis disztópikus setting. Most pont gondolkodtam egy filmen, egy koreai filmen, amit néztünk és beszéltünk is valamelyik adásban, ilyen sima filmesben, de már nem emlékszem sajnos a címére, ahol azt sérelmeztem, hogy miért nem mutogatják a francia meg még kicsit ezeket a jó kis látványokat, mert annyira jók, hogy simán elviselnék belük még 30 percet. Na hát itt vágóképeztek rendesen, tehát ezért ez is ilyen 1 óra 45 perc, mert 20 perc az csak annyi, hogy nyomják a látványt, meg az akció jelenteket, amik amúgy szerintem kurva bénán vannak megkomponálva, vagy legalábbis annyira basic módon, hogy mint nagyjából a történetvezetés. Tehát így nem érzem, hogy bármit is látnék, mert benne van ez, hogy néha így belassítják, mert az nem tudom, az menő. Vagy, igen, és ez ettől olyan lesz, hogy fene tudja. Akkor az volt. Akkor az volt. És ráadásul az is benne van, hogy kicsit olyan az egész, mint amilyet már sokszor láttam anime sorozatokban. Tehát ez a basic rendezés az itt annyira megvan, hogy szinte fáj. Tehát amikor kell valami emlék, akkor így oda teszik. A következő snitt az már arról szól. És amikor 30 adjára is meg kell mutatni, hogy mennyire talpra esett a csaj, akkor akciójelenet, stb. És hogy ennek a filmnek a dinamikája, amit az Akiránál dicsértünk, a Metropolisnál lehúztunk, na az itt ez egy konstans függvénnyel jellemezhető. Tehát itt ennek az értékkészlete az így, nem tudom, egyelemű. Hát ilyen így semmi. Egyáltalán itt, na ez az, amikor tényleg nincsen dinamika. Tehát az Akirában ott az nagyon gyors volt, Metropolisban valamilyen furcsán lassú, nem úgy lassú, ahogy az Akira gyors, hanem valahogy máshogy. Itt ez meg így semmi. Hát ez ilyen konstans és most így ránéztem a papíromra, és ennyit látok, hogy haha, tudtam, ki lesz az áraló. Így nem tudom, ezt tudtam felírni magamnak. Valami volt, nem is tudom. Ezek szerint tudod. Hát ilyen, és nem tudom, tehát... Ez a tipikus párbeszéd, hogy jaj, ez az áruló, és a következő eszki. Nagyjából. Meg ilyen, nem tudom, hogy volt valaki, aki talán áruló volt, mondjuk így, és akkor hát annak a motivációja az annyira gyerekes volt, hogy én így, nem tudom, falnak éppen nem mentem, mert nem volt a közelemben, de nem tetszett. Szóval nem voltam megelégedve se a tartalommal, se a kivitelezéssel. Viszont azt az üzenetet ez is hordozza, hogy,
hogy egy emberi filozófiára felépített gondolkodásmód, az végül megsemmisítő csapást gondol esedékesnek az emberekre alkalmazni. És ez ilyen oké, okay, csak az a baj, hogy ez a fajta gondolkodás is már ezerszer megkapta a kritikáját, és hogy sokkal jobban is megkapta már a kritikáját, ez ezerszer. Szóval így nem értem. És ezután a film után is kapta még meg jó sokszor, sokkal jobban ugyanezt a kritikát, az ilyen ilyesmi. De ez is olyan, hogy most mondom, hogy ez kevés, de igazából minden más ilyen klasszikusan animal science fiction, amikről eddig beszéltünk, tényező, csak úgy érintőlegesen van meg benne, és a következő filmben, amiről beszélünk majd, abban már egyáltalán nincsen. Szóval ez olyan, hogy na igen, ez az a pillanat, amikor nagyon durván elkezd kikopni a filozófia az ilyen fajta filmekből, és így a következőre már el is fogy. Szóval itt még így megvan a alibi. Nem is etnalikába indul igazából. Igen, igazából igen, igen. Az egy kilóg a sorból, tehát ehelyett valami hasonló cyberpunkos cuccot kellett volna választanunk, vagy minimum disztópik, mert a disztópia nagyjából megvan. Meg olyan szempontból jó, hogy itt van, hogy tehát egy rakás olyan film mellé, aminek tényleg az egész látványa kortalan, itt egy olyan példa, ami tényleg itt egy két éve volt arra, hogy működni tudjon a nézőjének, és utána elúszott. Én ma Patema Invertibről beszélek. Ja. Ja, úgy igen. Hogy majd az lóg ki. Az Apple Seed az is kilóg, de... Ja, nem, úgy, tehát úgy igen, ez is disztopikus cyberpunk cucc, ez úgy belelóg, csak hogy ez mondom, ez olyan szempontból jó, hogy itt van, hogy igazából mind a négy film, amiről ezelőtt beszéltünk, azt, ha megnézi valaki 10 év múlva, látványilag az nagyjából ugyanezt a hatást, hanem még jobban. Ez, mondom, ennek volt 2 éve arra, hogy működjön látványilag, aztán elúszott igen, egy életre. Igen. Tehát a Patema Invertid az kilóg, de az Apple Seed az meg úgy lóg ki, mint a lóláb. Hát ilyen. Ez lefelé lóg ki, igen. Jó, hát nem tudom. Én egyszer még így megnéztem, de soha többé nem. Igen, tett. Meg azt, hogy én nem bántam meg, tehát hogy láttam ilyet is már. Tehát most már elmondhatom, hogy ilyet is láttam. Tehát ez, ha más nem, azért megérte. Akkor mit mondott a következő adás? Apple Seed maraton? Van neki, hogy összejött? Benne vagytok? Jó, de... Most nézegettem a 2014-es harmadik részéről képeket, és a képek egészen jól néznek ki, mármint abban az értelemben, hogy simán lehetnének Apple Seed Alpha, simán lehetnének akármelyik Halo vagy Mass Effect játék képei, viszont amint megjelenik egy ember, ott látod, hogy ez mozgás közben nem néz ki jól. Ja, arra pedig nagyon háknis vagyok. Bár itt van egy trailer, itt fut, fura. De akkor ez is ilyen fotoreál CGI, vagy ez olyan, mint ez a film volt? Most nézem itt az arca, jaj. Igen, tehát az arc az nagyon nem passzad, viszont akárhányszor nincs arc, az elég beresztül néz ki, mint egy videójáték. Na, egyébként majd adás után elmondom, hogy ne legyen spoiler addig, de van egy ötletem a következőre, és hogy abba beleillene, de ezt akkor még nem árulom el. Hát ez itt alfa. Jaj, különben... Nyomhatunk ilyen Apple Seed maratont, de akkor cserébe valamikor beszéljünk az Ergo Proxy-ról. Nem Apple Seed maraton találtam ki a következő ilyenre, tehát azt az elárulom. Az Ergo Proxy, de egy büdös szót nem értettem belőle. Hát így az azt elsőre érdemes. A feliratot érdemes hozzárakni. Hát a monitor be kell kapcsolni. Ez nem jutott eszembe. Azt hittem abban is csak lövöldözni fognak az Apple Seed-be. Volt egy haverom, aki nem akarta megnézni a John Wick 3-at, mert várta, hogy jöjjön a magyar szinkron, mert nem akar olvasni. Mondom, mit olvasni, bazd meg? 7 órán keresztül lövöldöznek. Három értelmes mondat nem hangzik el abban a filmben. Könyörgöm, ne szórakozz már. Na mindegy, jó. Most csak ilyen hirtelen eszembe jutott, mert kicsit kezdek fáradni, úgyhogy szerintem. Jó van, akkor mehetünk a dolgokon. Igen, a kilógó darabra. Fordítsunk a dolgokon. Ez minden irányban lóg. Hát ugye az volt a tematika, hogy anime sci-fi filmek, és hát ez is tulajdonképpen több benne a fantasztikum, mint a tudomány, de ez egy sci-finek be lehet tudni. A Patema Inverted, ami tényleg egy ilyen Ghibli adásba, vagy a előző Shinkaios adásba is jobban beleillene, lehet egy fokkal még, mint ebbe, de itt van is. Lehetne átvezető. Igen, ez a kettő között az átmenet alahol. Tehát az a lényege, hogy egy baleset során a bolygónk egy részének megfordul a gravitációja, és lentről fölfele megy. És ezért van, hogy ugye vannak az normális emberek, akik ott élik a
disztópikus mindennapjaikat, és a föld alatt olyan emberek élnek, akik, hogyha följönnek a felszínre, akkor ugye lezuhannak a égbe föl az ő szemszögükből. És akkor az történik, hogy egy fiatal srác és egy fiatal lány a két világból találkoznak. Egymásba esnek. Egymásba esnek. Szimbólum. Igen, és innen igazából, tehát nincsenek nagy megfejtések, van pár kérdője cserébe a filmmel, ami nekem nem lett teljesen tiszta a végére, de meglepően, tehát ahogy mondjam, tehát főleg ugye azt hiszem, Akirát néztem ezelőtt, és ez volt, maradt a film, volt az utolsó a összes közül, amit néztem, és tehát nagyon kellemes volt, hogy tényleg, hogy egy ilyen kicsit könnyedebb, kicsit egyszerűbb animécskét keként jól esett. Tehát jó helyen néztem, lehet, hogyha egy önmagában nézem meg, akkor lehet, hogy még nem működik így ennyire. Most így ez a sok film után így kifejezetten jót tett, hogy más volt. És tényleg nem vállal sok mindent, meg ez a disztopikus része azért az eléggé ez a sablon. Ra volt fölhúzva, tehát hogy a ilyen alapelemek, hogy akkor a mozgó lépcső mennek a lefele bámuló monoton emberek, és hogy a osztályban nem lehet elnézni, csak mindenki maga elé bámulhat, és hogyha kinéz a gyerek az ablakon, akkor rászólnak, hogy ne nézz ki, de akkor ne tegyetek oda ablakot, tehát ez a... Ja igen, de aztán erre így rákontráznak, hogy aztán a tanárra is ránéznek. Nem, utána meg az volt, hogy ilyen ablak sötétítőt raktak mellé, tehát az... Na igen, de amikor a tanár kiakadt, tehát hogy itt ez ilyen 1984 volt egy ilyen félbekezdés erejéig, hogy a tanár rászól a diákra, a tanárra meg rászól a nagy testvér szeme. Tehát így felé fordul a kamera, van egy ilyen. Igen. És viszont maga tényleg a főszereplő páros, meg ez a kapcsolatuk, ez tök aranyos, tök jól működik, meg van benne pár ilyen szerintem kifejezetten hatásos idézőjelben repülős jelenet. Főleg talán az, amikor először rájönnek arra, hogy hogyan képesek ugye repülni, az egy kifejezetten hatásos pillanat volt a filmben. Nagyon jól érzékelteti a film a mélységeket, meg a magasságokat. Én ezt nagyon, nagyon élveztem benne, hogy amikor így mutatják azt, hogy milyen, hát jó, milyen magasan vannak, most fogalmazzunk így, ugye magasan, alacsonyan itt ebben a filmben, ez nem annyira egyértelmű, de azt így tök jól átadja a film, hogy itt most, hogyha elengedik egymást, akkor rohadt nagyot fognak zuhanni. És ez így nekem tökre tetszett. Egyébként tartozom egy vallomással, hogy én ezt nem tudtam végignézni most újra, csak így belepörgetni. Sajnos nem fért már bele, úgyhogy erről most nincs olyan kiforrott véleményem, vagy ilyesmi, de azért úgy belepörgettem, meg belenéztem, meg én erről csináltam videót pár éve, és azt megnéztem újra. Így fölfrissítendő, hogy én akkor mit gondoltam erről. 2017-ben egyébként, tehát 4 évvel ezelőtt, atya úristen. Szóval 4 éve. És az alapján úgy nagyjából megvan, hogy milyen volt a film, és arra például emlékszem, hogy a látványa nekem így nagyon tetszett, és főleg azt tetszett benne, ahogy ahogy vizuálisan megoldották ezt az egész kétoldali gravitációt. Tehát tök jó. És az, hogy ilyen még ami ehhez még hozzá, ehhez a kétoldal gravitációhoz, hogy a hangokkal is tök jót játszottak, mert attól függően változtak a hanghatások, hogy kinek a szemszögéből voltunk, mert például volt, hogy ott voltunk annál ugye a kerti bódén is, jobb szavam rá, annál, és ugye ott a srácnak a szemszögéből néztünk, és ilyen teljesen minden normális volt, és amikor a lánynak a szemszögéből néztünk, hogy ott kinézett ott az ajtón, akkor a hangok hirtelen olyanok voltak, mint amikor egy ilyen szikla oldalon állsz, és így süvít a szél, mert olyan magasan vagy. Ja. És ezt nagyon sokszor eljátszották, és az ilyen tök apróság volt, de hogy az rengeteget hozzáadott így tényleg ez a invertáltságnak az érzéséhez. Ja, bár sok mindent megspóroltak azért. Tehát nem egy monumentális film. Tehát nem. Nem erre gondolok, hanem hogy ezt az ötletet ez így kitalálták, sok mindenre gondoltak, de egy csomó mindenre meg nem. Tehát az miért van, hogy a gravitáció öröklődik? Tehát ez így hogy van? Hogy lesz egy gyereked, és az örökli a gravitációt? Igen. Tehát az hát, szerintem nem ezen múlik.
hanem van egy normális gravitáció, meg egy nem normális gravitáció, de itt, ha jól emlékszem, lehet, hogy hülyeséget mondok, de ha jól emlékszem, úgy van a filmben, hogy aki, tehát ha egy fordított gravitációban élő párnak gyereke lesz, ez is fordított gravitáció lesz, de akkor is fordított gravitáció hát, lesz, ugye, ha... Tehát ez a, ugye úgy van, hogy már ugye sok-sok generációnak fordított gravitáció, tehát hogy itt, ahol ja, hogy fordított... ez már egy olyan, mint hogy az embernek, vagy mondjuk, tehát ez már egy evolúciós dolog. Tehát a filmben igen úgy van reprezentálva, hogy akik ott a föld alatt élnek, meg a föntiek, hogy az a invertálás az már nagyon régen történt. És ugye ott, hogy a lenti világban is ott volt a nagymester, és hogy még neki is ő nagymestere tanította, hogy a gyerekeknek ne mondják el, hogy mi van fönt. Tehát itt az úgy van érzékeltetve, igen, ahogy te mondod, hogy valószínűleg ezek szerint öröklődik. Ez így nem lett kimondva. Jó, csak érted. De ilyen, értem. Tehát itt... Tehát azért ezt evolúcióval nem fogod tudni legyőzni, hogy a gravitáció lefele hat. Tehát olyan evolúció nincs. Nyilván nem lesz tőle rossz a film, csak ilyesmi, igen. Vagy amikor erre sem emlékszem, hogy benne volt-e végül a filmben, meg lett-e magyarázva, de hogy ha a kis csaj megeszik valamit, ami a fordított gravitációs térből van, tehát egy olyan kenyeret eszik, aminek fordított a gravitációja, akkor az hogy fogja megemészteni? Hát azt mondom, hogy nem, az hogy csak megette, és utána annyit értek ki, hogy furán érzi magát. Tehát pont volt hát egy ilyen rész. Így is lehet. Igen. Így is lehet. Tehát ennyi volt, hogy ennyit értek ki, hogy evett egy ilyen kenyeret, és akkor utána így fogta hasát, és hogy jaj, furán érzem magam. És aztán kitalálta, hogy ha nagyon sokat eszik, akkor lehet, hogy könnyebb lesz, ugye, érted? Uh-huh. Ennyire tértek ki rá. Tehát ezeket ilyen, de azt mondom, hogy ilyen tényleg nagyon felületes volt, meg tényleg nem, tehát nem egy grandiózus film, hanem tényleg itt annyi történik, hogy vannak ők, aztán elrabolják a lányt, utána mennek, és akkor megtudjuk, hogy mire ment ki az egész, és ennyi. Tehát meg itt sokkal több mindenbe bele lehetett menni, mondom, ez szerintem én jókor láttam, mert tényleg ez a sok film után nekem ez kifejezetten pozitívan hatott, hogy csak egy ilyen nem pejoratívan egy filmecske volt. Hm. Igen, volt egy jó ötlete, arra ráhúzta az egész filmet, és volt benne pár jó jelenet, meg tényleg mondom, az a kétszer-háromszor, amikor ott repültek, az főleg amikor először az tényleg az olyan volt, hogy na, ez így, wow, ez így egy marha hát jó jelenet. Hát meg spoiler nélkül, amikor fölmennek, azért az is egy elég erős, igen. Vizuálban elég erős rész. Igen. Tehát ott úgymond a csillagok, az nekem nagyon tetszett. Azt most is megkerestem azt a jelenetet, mert emlékeztem, hogy volt benne egy ilyen. Az úgy nagyon jól néz ki. Igen, úgyhogy Gergő. Igazából igen. Tehát... Akkor, vagy Black Sheep. Ennyi, mindenki. Tehát jól néz ki. Jól. Ja. Ja. Még valakit. Azzal egyetértek, hogy elég faszán néz ki. De igazából amiket mondtatok, ilyen hát... apróságokat, de lényeges dolgokat azért, hogy mondjuk mi lesz, ha megeszi aztán az emésztés során ott, nem tudom, valami történhetne esetleg. Ezek olyan dolgok, amiket akkor, hogyha ez egy olyan műfajban, és mondjuk, hogy a maga műfajában a film sokkal jobban játszana, akkor simán elnéznénk neki, és felsorolnánk őket, de közben jól éreznénk magunkat, és mondanánk, hogy jaj, hát most ezért legyünk már erre tekintettel, tehát beszéltünk mi már úgy talán anime film kapcsán is ilyen dolgokról, hogy mondtuk, hogy de ezt azért bőven elnézzük még neki. Viszont itt most ennek a filmnek valamiért ezeket mégiscsak felhozzuk. Igazából talán azért, mert abban a műfajban, ahol játszik, ez az ilyen Ghibli filmecske, Shinkai Makotónak egy ilyen, mondjuk, hogy békésebb pillanatának a keveréke, féle film. Ebben a műfajban azért nem olyan erős. És nekem például azért nem, mert nagyon didaktikus az ilyen, hogy is mondjam, tehát ez az ilyen, az üzenetét tekintve ez nagyon, nagyon gyerekmese. Tehát itt, hogy vannak az emberek, akik lefelé, meg vannak az emberek, akik fölfelé. És az egésznek a végeredménye az, hogy értsük meg egymást, és érdeklődjünk a másiknak a gondolatai iránt, mert abból a rossz még nem történt. És ez nekem, szóval ez kicsit basic. És erre rájön még az is, hogy ezt aztán egy olyan köntösbe öltöztetik, ahol ez ilyen nagyon didaktikus, tehát egyik erre, másik arra, ellentétes irányú egyenesek, meg itt tudom én, vagy szakaszok, és ilyen, szóval ez nekem ez nagyon nem jön át, hogy
hogy miért kell ezt ennyire didaktikusan. Viszont úgy emlékszem, hogy már úgyis beszéltünk filmekről, amikor kifejezetten díjaztuk azt, hogy valami nagyon didaktikus volt, mert valami olyan üzenete volt, amit ilyen nagyon didaktikusan elmondani, az jó, mert annyira értelmes volt. Itt meg talán pont az a faktor hiányzott, hogy megvolt benne ez az ellentétezés, megvolt benne az, amire lehetne adni egy választ, még azzal együtt is, hogy a film az leginkább ilyen romantikus sztori akart lenni, tehát alapból nem kéne, hogy ezzel foglalkozzon, de nem kizárta számára, hogy mégiscsak megtegye, ezért aztán hiányként tűnik fel az, hogy mégse ad választ, és talán pont ez az, hogy ilyenkor annyira nem jó hiszemű az ember, tehát se a kisebb hibákat, se a nagyobbakat annyira nem nézi el, vagy alapból hibának ismeri fel őket, ahelyett, hogy ilyen kis cuki faktornak ismerné fel. Mert mondjuk én el tudok képzelni olyan nézőt, aki nézi ezt a filmet, és akkor mondjuk nem kisgyerek, akinek betalál, hanem mondjuk ilyen magunkfajta, de akinek mondjuk ez úgy jön át, hogy jaj, milyen kis cuki volt a csaj, meg a srác, és akkor ilyen sinkaimakotó izé, és akkor jaj, még happy end is van valamennyire, és akkor mégse az, hogy sinkaimakotó, és akkor kinyírja a lelki világát, hanem végül ilyen jó kis élmény, és akkor ezeket, hogy ebből aztán úgy látja, hogy a film is ilyen kis celeburd, ilyen kis gyerekes, ilyen kis izé, és akkor úgy van vele, hogy na hát itt még a küllem, meg a tartalom valamennyire egyezik, és akkor ez a kár még jó is lehet, vagy ilyesmi. Szóval igazából ezek a szempontok kicsit ilyen mozgásban lévőek, kicsit relatívak, hogy most attól függ, hogy az embernek éppen teljesen random, hogyan tetszik a film, mert ezek, amiket mondunk, hogy hát így nem jó, úgy nem jó, kisebb részletek, azok valójában a film részéről szerintem, vagy a készítők részéről teljesen tudatosan vannak a filmben, mert ők talán számítanak arra, hogy ezeket így elnézzük, vagy ilyen cukiság faktornak ismerjük fel, és akkor így nem tudom, hogy mosolygunk rajta, kiegészítve mindezt azzal, hogy a film az meglehetősen animés, tehát a kis csaj éppen a nagyon jól és általunk is hangsúlyozott módon kifejezetten jól előadott ilyen lezuhanás élményt éli át. Ott egy srác, aki abból a világból származik, ami számára mumus, az megmenti, és utána egyből, amikor el akar menni, van egy ilyen nagyon komikusra csinált jelenet, hogy így mindig így megszólítja, hogy jaj, de ne menj el, meg ne felejts el, meg éhes vagyok, meg ilyen és elpirul. Ez ilyen nagyon animés. Tehát ez az, hogy itt az egyik fele a dolognak, az beleütközik a dolognak a másik felébe egy kicsit. Tehát nem sikerül szinkronba hozni, és ezért például én egy olyan típusú néző vagyok, aki ezeket a kis dolgokat nem nézi el, de leginkább az zavar, hogy a kérdés az, ami hát náluk annyi, hogy most figyelünk-e a másik emberre, vagy olyanok vagyunk, mint a főgonosz emberke, aki ilyen nagyon tipikus 2000-es évekből szalajtott ilyen anime science fiction főgonosz egyébként, aki ilyen teljesen debil, ilyen teljesen csőlátású és ilyen elképzelhetetlen, hogy ilyen ember létezzen, de sajnos nem elképzelhetetlen, mert hát ezért mégiscsak nézzük ezt a filmet. Tehát, hogy ne ilyenek legyünk, hanem legyünk érdeklődőek, és az a baj, hogy erre se választ nem adnak igazán, se alapot nem csinálnak belőle egy cuki filmhez. Szóval kicsit ilyen missing the point, kétféleképpen. A főgonoszhoz azt annyit hozzáfűznék, hogy szerintem nem volt úgy, de hogy a maga a szinkron színész, az szerintem a eredeti japán volt, nagyon sokat hozzáadott. Tehát ott ilyen... Ja igen, ja, és amúgy szerintem ez egy híres szinkron hang, én tuti biztos, hogy egy csomó animében hallottam már ilyen, és ilyen őrült szerepekben is. Neked nagyon ismerős volt ez a hang. Igen, az nagyon sokat hozzáadott, annak ellenére, hogy tényleg maga a karakter az hagyott kívánni maga után. Igen, és hogy ez ilyen nem animéken felnőtt szemmel, ez ilyen hagy kívánni valót maga után karakter, viszont így sok anime után ez már az a baj, tipikus. Szóval vannak ezek a fajta anime gonoszok. Ilyen gonoszok talán nincsenek Hollywoodban, de animében viszont rengeteg. Igen. Szóval ez így a nem, hogy mondjam, az utolsó film a mai adásban. Igazából. És végére értünk a ismét
egy animés adásnak, így fél év. Kivéve, hogyha most ugye invertidbe vagyunk, tehát megfordulunk, és most akkor visszafelé újra. Bevágom utána az egészet visszafordítva, tehát nincs gond. Igen, és akkor lesz egy 4,5 órás adás, szuper. Úgyhogy a fél év kiadással, remélhetőleg a következőig nem kell ismét fél évet várni, vagy mi lehet még többet is. Az Apple Seed Marathon már nagyon várom. Apple Seed Marathon. Ma elkezdem. Igen, majd lemegyünk ilyen nagyon undergroundba, és akkor tényleg ilyen, nem tudom, már a Apple Seednél is ismeretlenebbeket, amiknek van 26 része. Na mindegy. Nem szabad ilyet mondani, mert a végén megvalósul. Benne van a Shang Tsung robot verziója, baszki. Mi Shao Kahn robot verziója. Nézegetem a képeket, beszarás. Úristen, mi a fasz? Ezt meg fogom nézni. Basszus kucsakuma. Ezt meg fogom nézni. Hát ez egyszerre kurva jól néz ki, és közben meg mocsok szarul. Elképesztő. Igen, de szerintem akkor a következő animés adásra azt be lehet írni egyiknek. Majd, hogy mi lesz a többi, azt még majd később lehet. Írhatjuk, de én megbocsájtom nektek, ha ezt. Tehát nekem épp elég, hogy az első. Ez így a jó, ez így a jó, hogy akkor jóban, rosszban, tudod. Jó, rendben. Én tuti megnézem, hát ne viccelj, ez úgy beteg hülyeség. Látni kell, tehát. Igen. Legalábbis a képek alapján, az lehet, hogy dögunalmas az egész. Igen, nem baj. De művelődünk, ennyi. Ezt mindenre rá lehet fogni mindig, bármilyen filmet néz az igen. ember. Na, nekem erről szólt igen. az előző 13 éven. Igen. Szóval. Ja, köszönjük szépen, aki végighallgatta ezt az adást. Hogyha nem értetek velünk, szerintem sok ilyen lesz, akkor jöhetnek a kommentek, hogy már pedig miért nincs igazunk. Ha pedig igen, akkor meg írjátok meg azt, hogy ez az, királyok vagytok. Úgyhogy, ja. Szóval, aki szeretne minket hallgatni, az YouTube-on és az szinte az összes podcast alkalmazáson ezt megteheti. Vagy a filmnézőpodcast.hu-ról mp3-ban le tudja tölteni az adásokat. Facebook, Twitteren tudtok követni közösségi médián, van egy közösségi Discord szerverünk, aminek a linkje ott a leírásban, és ha bármi kérdés, kérés, óhaj, sóhaj van, azt a filmnézőpodcast@gmail.com-ra komra tudjátok elküldeni. Ja, és akkor hamarosan animés adás lesz, és akkor van már terve még egy elemző adás is, ahova korábban Black Sheep-el már egyeztettem, hogy azt mondta jönne, majd még kiderül, hogy mi lesz az, de lesz. Igen, arra már rá vagyok gyógyulva. Igen, úgyhogy mi is rá vagyunk gyógyulva, szó szerint. Úgyhogy, ja, lesz itt még adások, meg hamarosan most már Doki is vissza fog térni, úgyhogy visszatér minden a régi kerékvágásba. Úgyhogy köszönjük szépen, hogy végighallgattatok. Itt volt Black Sheep, akinek ismét köszönjük a részvételt. Sziasztok, én köszönöm a meghívást ismét. Itt volt Gergő. Sziasztok. És én Lehel. Sziasztok.